have a banana. Működik a mikrofon. Akkor most el is kúsolok. Ez egy remek szám, abszolút imádom. Tökéletes zene. Na, de kurvára megmondtam, szóval most nem ezt fogjuk hallgatni. Szóval napi fejlemények az én módomra. Jézusom, Jesus! Na jó, eltűnök, várjatok, a faszon, menjünk csak innen. Jézus! Szóval most egy kicsit eltűnt. Felnéztem a tükörbe és megijedtem magamtól. Az inkább hagyjuk. Azt hittem, hogy valami nagyon szexi állat leszek a kibontott hajjal, de csalódást okoztam saját magam számára. Szóval inkább visszafelkötöm. Sokkal jobb lesz. Remek. Volt zene? Volt zene. Volt zene. Minden ment a zene hangja. Hallod? Azt nem mondjátok, hogy végig csend volt. Azzal ne szopassatok, hogy végig csend volt. Hát ide szarok. Mi van? Szopattok. Chat, írjatok. Mi, és így után elment? Vagy mi van? Nem értem, bazd, mert mi a fasz? Mi a fasz? Az elején volt. Nem már. Hát nem már. Bazd meg. Jó, oké, zseniális. Thank you, Spotify! Tökéletes vagy! Kurva jó vagy! Ezt neked! Na, jó. Éppen akartam beszélni, hogy a napi fejlemények, az életváltozás és stb. Minden. Ja, de amúgy zene volt. Nálam ment zene végig. Lehet át volt lemútolva. Itt van egy súly is, csak nem fedi fel magát, mert egy kis ragadozó. Amúgy szia Palidi, szia Amadea, és szia Kakti, akinek a nevét soha nem fogom tudni kimondani. Csodálatos. Csak hogy az oknimat hajítottam el, mert retkes, büdös, meg stb. Olyan gyönyörű a... Lehánynám magamnak szívesen. Na, szóval skacok. 3 dolog. Veszek levegőt. A mai streamben 3 nagyon fontos dolog fog történni. Mi vagyok? Egy kis sunydorgó. Az első nagyon fontos dolog, ami történni fog, az, hogy elmondom, hogy mi fog történni. A második dolog, ami nagyon fontos és történni fog, az első web event. A második és a harmadik dolog, ami fontos és történni fog, az a Genshines event. Azon kívül kitaláltam egy új versenyt, ami Paludé, jól figyelj, legutóbb te nyerted. Kikéred magadnak? Sú, kérjed! A szubok kikérhetik maguknak. Szóval Palidinak szól főleg a verseny, mert hogy ő fog igazi kihívást érezni benne. A kókusz tetszik a legjobban. Van egy sejtésem. Szóval, skacok, mivel aki nézte, hogy Zserbó mit posztolt ki, egy új kihívást fogok betenni Genshinbe, ami egy új cuccot fogok betenni, ami egy verseny lesz, és Genshinen belül fog zajlani a verseny, szóval bárki tud rá jelentkezni, aki rendelkezik típottal. Meg kell építsétek azt a helyet, ahol ti a legszívesebben viselnétek a kedvenc karakteretekre. Ha megvan már a karakter, ha nincs, például Hutaónak építs fel egy kis sírkertet, vagy Ganyúnak felépítesz egy, nem tudom, Ganyufanok, mit építesz fel Ganyúnak, vagy Songler felépítesz egy hullakupacot, mi? Wait, what? Na, értitek? Például egy moratornyot. Egy ilyen kis szentélyt, ahol viseltek. Szép jó reggelt, Daci!
Érkezett elég content Genshinbe, ezért Genshinezni fogok, mert az emberek azt szeretik, és azzal kell játszani, amit szeretek. Igen, és az első dolog, amit meg kell említenem. Skacok, megtapasztaltam életemben először azt a nagyon fájdalmas tényt, ami úgy szétpörgeti az internetet, és akik már régóta videóznak, azok szerintem ezt gyakran tapasztalják, de én kitettem YouTube-ra egy videót. Ó, ez az Daci, ez teljesítmény. Na, és akkor skacok, sikerült posztolnom egy videót, ami úgy kezdődik, hogy 200 plusz wish, ganyú zsongli, wisseljünk. És én annál szánalmasabb dolgot nem láttam még, amikor valaki látja, hogy erre ránéznek 60-an. Ezért majdnem ugyanezt a címmel kitesz egy videót, hogy arra meg még többen nézzenek rá, és ez most komolyan. Aha, kösz. Picit se érzem az enyhe utalást arra, hogy a kreatív elme megállt. Ja, amikor szimp vagyok, tudom, miről beszél Palidi. Azt hiszem kész is vagyok, hogy mikor lövök. Na és akkor ennek a határideje egy hét múlva fog lejárni, ami pontosabban azt fogja jelenteni, nem fogok név szerint említeni senkit. Valaki szerint fontos ez, hogy név szerint említsél ilyenkor embereket, de én az vagyok, hogy én elmondtam, én tudom, kire gondolok, akik nézik a videóit, az is tudja, hogy kire gondolok. Szerintem egy gáz dolog, és az én szememben most ez az ember egy kicsit lejjebb került. Na, viszont, skacok, jövő hét vasárnap lesz ez a bemutató, a nyertes egy Battle Pass fog nyerni. Akkor a nyertesnek én fizetem az e-havi Battle Pass-ét. Figyelj, kaktusz, akit meg akarod találni, biztos megtalálod. 15-én jön a fizó, azt Micsoda? Feltöltöd a FNAF bárnak a felét? Remélem mások is ilyen kedvesek lesznek, mint te. Most a tücsök csiripelést hallgathatjátok a háttérben. Cirip, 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 cirip. Ez kurva. Ez egy ilyen jó kis fasztarisznya mozdulat volt. Na, holnap nagy házalakítás, igen, holnap fogunk feltenni majd képeket a stúdió alapjairól. Hé, bejött a médiám, hogy milyen jól állok az egyetemen. Na, annyit észtétek nagyba a pofámat, hogy már én is meguntam, ezért váltsunk csak képet. Mit szólnátok egy élőadáshoz? Ja, igen, és a másik dolog, amit... nem szabad látnotok! Tudjé, hogy... Most! Jó, oké. Hú, tuti valaki kiklippeli. Beszarok, ez... tehetségem, végtelen. Még attól, hogy tudjátok a kódomat, nem tudjátok az izémet, a jelszavamat. Meg tudjátok, és leszarom. Na, ki szeretné az egyetemi anyagomat? Rendben. Az eventet ki fogom úgy majd posztolni Discordra. Szóval elvileg a Genshin Impact oldalára kell felmenni, és ott tudjuk elérni az új web eventet. Segítsetek, kérlek. Ja, amúgy közben először Dacinak megmutatom, hogy mit fogunk használni. Szóval, Daci, nem tudom, te tapétáztál már? Nem tudom, hogy tapétáztál-e már. Egy ilyen, skacok, ilyen színű lesz a hátterem. Ez konkrétan, azt hiszem ez lesz, amit meg fogunk vásárolni. Én a játékból szoktam megnyitni. Aha, akkor belépünk mindjárt a játékba. Vagy ez a fekete lesz, vagy egy másik fekete, de egy ilyen szürke-fekete kombót fogok venni, és az fog felkerülni a falra.
Ja, eredetileg ez az eredeti, amit szeretnék megvásárolni. Ez is színben tökéletes, és ez fog háttérként díszelegni, mert elvileg ez fényes, és ez nagyon-nagyon sok bajt fog nekem okozni, de valami mattot akarok, hogy ne tükröződjön. Most én megpróbálom megkeresni először Genshinből. Ja, ez az event trailer. Oh, oké. Okay. Nem akarok copyrightot kapni érte. Official site? Official site. Az meg én már eltévedtem. News. Festival. Vissza. Azt hiszem ez az. Na jó, hagyjuk, lépjünk be a játékból. Lalala. Banana, I have a banana. Banana, banana, I have a banana. És kacok, tudjátok amúgy, hogy miért fekete a hátterem, miközben a Windows-om aktiválva van és eredeti? Ha valaki megmondja, annak adok egy kekszet. Majdnem azt mondtam, hogy adok neki egy szubot, de ez ennyire nem adakozunk. Akkor egy pöcs vagyok. Így. Kicsit ezt átalakítottam. Na, szóval, skacok, tudjátok, hogy miért fekete a hátterem? Úgyhogy eredeti a Windows-om, aktiválta a Windows-om, és nem feketére van állítva a hátterem, mielőtt ezzel a zseniális ötlettel elődrukkol valaki. Ez az, Palidi egyből Palidi. Egy pillanat. Várjatok, gyors vagyok, szerintem elég gyors vagyok. Elég gyors voltam. Ja, de meg tudom megmutatni. Későn mondtad. Jó, szétbasz... OBS, de gyönyörű vagy, szeretlek, létezésed feltétele oly meghatározott, mint az életképem. Amúgy, na szóval Daci a Vénuszi jelszavamat számogatta karaktersorra, és így kérdezte, hogy nem az a jelszavam, hogy Daci buzi, de amúgy igen, Daci az a jelszavam, hogy Daci buzi. Szóval írd be, hogy R587 és Daci buzi, és be tudsz lépni. Kajcsi a szövegen, honnan került oda? Ez egy másik kép volt. Még megvan a szubatonos overlay, és az overlayhez csatlakozott. Már rég próbáltam, ja jó. Amúgy nem az. De amúgy semmit nem tudnál csinálni, hogyha belépsz. Csak látod a jegyeimet, és ennyi. Jó, akkor elvileg a játékból itt van egy notification. Notification. Fish. Ez volt az? Ide menjél? Ez az. Na, itt a bevent, ez az első megnyitás. Levegővétel, még levegőt veszünk. Olyan, na, nem kell zene. Kapcsolt ki. F11, hogy jobban nézzen ki. Bazd meg, ez mit laggol? Csendes egy event, az egyszer biztos. Okay, traveler, another lantern rite is upon us. So many deliciously dishes. Aha, jó. Az escape-re bejövő menüben special eventre kattintva is bejön, és akkor nem kell keresgetni azt ami nálam is laggol. LOL!
A palidi megjegyzés. Amúgy kacok, azért fekete a hátterem, mert beléptem a Windowsomba egy másik gépről is, és hogy miért léptem be egy másik gépről a Windowsba, na kíváncsi vagyok, hogy ezt letippeli-e valaki, hogy miért. Menjünk ki a tengerre? Én benne vagyok. Na, megyünk ki a tengerre vadászgatni. Szétadom. Szétadom. Tengeres vadászgatás lesz. Oké. Egy J-chamber darabkát keresünk, és Lady Ningwang beszarok. Kalapénz. Streamergép? Pontosan. Amúgy Palidi, igen. Igen. Igen, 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 igen. És igen. Összeraktam, leteszteltem, szétszedtem, és adom tovább. Mert a streamergép úgy döntött, hogy hát hogy is fogalmazzak, buktatókkal akar lenni. Pillanat. Szóval nem akarok lemondani a 60 FPS-es streamelés és felvételről, hogyha azt le kéne cserélnem 30 FPS-re, hogy ugyanilyen jól menjen. Szóval én abszolút úgy vagyok vele, hogy inkább lemondtam róla. Na menjünk akkor a hajókához. Meg tudom, mit kell csinálni. Gyere! Imádtam ezt a játékot. Imádtam ezt a játékot. Ez a Gold Digger. De várjál, ez már... Nem! Húzd! Gyerünk, most! De ne a követ! Kifogtam a halat! De ne! Jó, oké. Ez nem nekem való. Szóval ugye streamergép projekt. Bon. Elfelejtettem, hogy ehhez a fejhallgatóhoz van kábel. Szóval a streamergép projekt eléggé ugrott. 10 Primo. 10 Primo jam. Még kimehetek megint a tengerre. Na jó, most jobb lesz. Hajdos, ez kimagzolt egyből nekem. Szétadom. Csak random. Kezdjük. Egyből menj le. Úgy. Jó, megint egyből le. Úgy. Jó, megvárjuk, hogy jöjjön vissza. Úgy. Menj. Azt szerintem a távolabbi többet ad. Nem baj, húzzuk felfele. Húzzuk, gyere! Gyere! Távolabbi! Ez az, baby! Húzza, Traveler! Húzd! De nem már! 10-et adott a távolabbi! Nem már! Ó, és elkúrom! Telik az idő! Double! Ez az, zsongli! Ez az! Daddy segítség! Nem! Nem! Mi? Mi van? Hogy micsoda? Hogy felbasztad az agyam? Azt amennyi Prime-ot lehet kihozni belőle. És egy kis areákat kell unlockolnunk. Na jó, meghal a mikrofon. Bocsánat, jó, bocsánat. Én kérek elnézést. Nem fogok szopósikítást alkalmazni többször. I'm sorry. Bocsi, guys. Bocsi. Gyere. Ez az. Ezért jó lesz, hogy ezért lesz jobb a stúdiós szoba, mert ott a mikrofon is egy kicsit más hangzással fog rendelkezni, mert másképpen állítom be, másképpen fog törni a hang a szobában, másképpen fog dolgozni vele. Daci holnap meglátja, és adhat majd egy csomó tippet, mert Daciak valamiért erre olyan jó érzéke van, amire én annyira irigy vagyok.
Na, meg Daci megkommentálhatja, hogy holnap, hogy vezetek másfél hét jogsi után. Én teljesen elégedett vagyok a saját teljesítményemmel. Nem állok úgy, hogy meghalljak az úton. Nem baj, majd megy holnap. Holnap még reggel beugrok, szerelek egy gépet, aztán elugrunk Dacival vásárolni, aztán jövünk ide, hogy ne este kelljen ide jönni, és akkor megcsináljuk, utána hazadobom Dacit, aztán jövök haza, és viszem át a gépet abba a szobába, és csinálom meg ezeket. Palidi, mi az, hogy megkötötte már az életbiztosít? Hallod, Palidi, oda megyek? Megkereslek. Minek kötött volt? Jó. Laci, kössél életbiztosítást. De várjál már. Itt nem kapsz minden kimenetelkor. Share the event once day. Nézd meg a Facebook page-et, komolyan. De amúgy akkor nem kapok többet? Szóval itt most kivettem ezt, jó. Erre most el tudom költeni. Nem. Ki tudok menni a hajóval. De ha kimegyek a hajóval, akkor csak akkor lesz több, hogyha többet összeszedek. Ó, most már más van. Jó, Ádám, ez borzalmas volt. Most? Miért akkor úszolod a halacska? Jó, követ ki kellett szezni, ez egy taktikai döntés volt. Püff! Nem! A másik kő! Igen! Igen! Gyerünk! Húzd! Az a láda kell, az a... Nem! Nem létezik! Most! Micsoda? Micsoda? Nem! Nem! Szomorodjál meg! Húzd a tornádóba a fejed! Nem! Illetve van pár küldő, amit ha megcsinálsz Genshinben, akkor kapsz még pontot, de minden nap kell csinálni. Ó, csak elhasználtam a napi repület mehetek adagomat. Most itt is vannak tárgyak, amiket a tengerből kell összeszedned. Ezt is szétadom. Aha. És ennyiből áll a web event. Ennyiből áll a web event. És én ma elértem az elérhető maximumot. De jó, akkor... Itt a QR kódom, hogyha valaki szeretné felhasználni valamire. Wow! Szóval így megosztom ezt veletek. És akkor, hogyha ti rákattintotok, én kapok valamit. Azokat a tárgyakat abból a laposabb ládából tudod megszerezni. Aha! És kacok, kaptuk egy linket tőlem. Tessék, egy jó kis link. Hiba történt, network error occurred. Oké. És akkor hát akkor már ez ennyi. Jó, és akkor belépünk Genshinbe. Na, kaptam egy új mailt. Jaj, de más a játék hangja. Látok, nem is vesz desktop audiót amúgy. Ó, tudom mi a baj. Na, rájöttem közben, mi volt a baj, hogy nálatok miért ment el az audio. Játék. Szeretnék egy icut felkérni a színpadra. Igen. Igen. Mintha most már lenne hang, úgy amúgy, nem? Egy jó kis Genshin háttérzaj, mint hogy elindult volna.
Gyanús? Mi gyanús? Micsoda gyanús? Van egy pici halk játék. Na várjatok. 1, 2. 1, 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 2, 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 2. Na, ti sokkal jobban halljátok a játékot, mint én most már. És be kéne dugnom a fülhallgatót tölteni. Töltőcske, töltőcske, hol a kurva anyádban leledzel. Töltőcske. Én nem tudom, ugyanígy hallok XD, de lehet csak a tévén nem hallatszik. Nem tudom. Hello! Most integettem a cicáknak. Most ezzel dobtam egy magas labdát. Ezzel egy magas labdát dobtam Amadiának, lássuk, hogy leesik-e neki. Na, töltődünk és minden jó. Cica! Nézzétek, egy láda! Láda! Barát láda! Barátságos láda! Better than nothing. Better than nothing. Na jó, egyik azt mondja, hogy jobb, mint a semmi, másik azt mondja, useless, useless, useless. Oké, itt soha nem jártam volna, úgy vannak a ládák, bazd meg. Megöltem a kicsi mókus, szerintem a szívből rühel mindenki. Jaj. Ma reggel hallottam valami nagyon durvat. Annyit hallottál visszafelé, lássuk, leesik, ez az. Ma reggel, skacok, meghallottam a Genshin legfagdapabb dolgait. Szóval vannak vega emberek, akiknek annyira beléjük rögzült, vagy nem, bocsánat, ez egy nagyon rossz kifejezés volt, annyira keményen tartják azt, hogy ők vegák, hogy vega és gamer emberről beszélek, és az állítás, hogy játékon belül sem fogyaszt semmi hústartalmú cuccot, az nálam így ma reggel így elgondolkoztam, hogy micsoda játékon belül a karakteres egyen húsból készült cuccot. És nem tudtam eldönteni, hogy ezen most nevessek, vagy szégyeljem magam, mert ezen nevettem, vagy ez már elvíség, vagy egy kicsit túlzás. Ez egy kicsit a kettő között álltam, de nagyon, hogy is fogalmazzak. Hát, én lazak csuklóból azt mondtam, hogy ez hülye. Ez hülye, geci. Ez nagyon hülye. Meg kellett ezzel biztonság kedvéért várnom, hogy Amadea nehogy egyetértsen vele, azért nem akarjuk bántani Amadea érzéseit se. De ez amúgy... Én kiégtem rajta. Én vegetáriánus vagyok, ezért a játékban nem főzök húsból cuccokat. A quest, amin nem tudsz átmenni soha, csinálj egy steaket. No! Bocsánat, mémelek, elnézést kérek mindenkitől, mémelek. Na, adjuk akkor contentet a live alá. Guess we can run. To bed? Szerintem amúgy túl hangosan pofázok, és elmegy a hang. Mondjuk figyelj, a Simsben lehet már a vega karaktert csinálni, szóval van olyan játék, ahol még kivitelezhető is.
Nem értem, miért megy el a mikrofonom hangja. Nem értem, miért megy el a kurva hang. Én értem, bazd meg, hogy nem szép a hangom, meg nem éneklek jól, de geci, hát a mikrofonnak se... Azt a rohadt, de szép. De jó szagú kurva élet, de jól néz ki. Ez eszméletlen jól néz ki. És nincsenek hangulatingadozásaim, se bipolaritásom, nyugodjatok meg. Lehet hiperaktív vagyok és hülye. Ez gyönyörű. Gather round. If you're passing by, don't pass this up. Introducing the amazing Shadow Lanterns. Szétadom. Ooh, Paimon's never heard of this one before. Celestiai megfigyelő. Look like you're out to have some Lassan fun. végzál, Szentél, ügyes vagy. Check out the Shadow Lantern. My Na, latest megnézzük. invention. Mutasd, mutasd, mutasd. Hype. De ilyen webframe-ben mondjuk nem tudom, hogy oldod meg. Én se tudom. The Shadow Lantern. Get all the shadows to merge in a certain way, and the most incredible. Wow, amúgy ez egy nagyon jó kitalálás. És kacok, pörögjenek hype-ok. Hype. Pörögjenek hype-ok, skacok. Please peruse and use at your leisure. I hope the Shadow Lantern shows you something truly spectacular. Az én hype-om menő palidi. Pretty cool. Let's give it a whirl. Szép jó reggelt, Norbi. Semmi gond, Norbi. Na, akkor ennek van 2 partja is már számunkra elérhető. Kezdjük az elsővel. Solve the first lantern riddle. 2 and the third, fourth, fifth, sixth. Hagyjuk az angol kelptem, nem valami jó. Hogy vagy, Norbi, amúgy? Hogy telik a ma estéd? Kérlek, majd indíts már egy szavazást, hogy valaha megtanulok angolul, vagy sem. Ez lehet a szavazásnak a lehetősége. Nem. Daci, szopjál le. Szóval, you can just... Wow, amúgy ez nagyon menő. Telefoni Android játék. Én nem... életemmel szavazok. Hagyjál már! Megint fáradt vagyok, de amúgy élek, itt mizu van mindenkivel is. Ja, és nem bírtam ki, ma előrendeltem a Lost Arkot. Már nyomják a Lost Arkot egy páran. És ki nyer? Majd ez kiderül. Egyszer. You can just... Hallod? Daci, ezt kéne egy donationbe felolvasni, vagy egy subscribe-ba a bottal. Oké. Szóval 2 percem van beforgatni ezt a cuccot. Úgyhogy a franc se tudja, hogy mit kéne kiadjon. Jó, én értem, hogy forgassam, de mit kell kiadjon? Mi kell kijöjjön belőle? Valamit már így értelmezek. Most így. Azaz! Hát ez jó lett. Hát egy kicsit ránéztem a Lost Arkra, de ahogy olvasom, eléggé PvP orientált, szóval én valószínűleg kiadjom. Nekem sem amúgy a top kedvencem lesz szerintem a Lost Ark. Megvannak a pozitív pontjai és több a negatív számomra, de szerintem egy ilyen 50-60 órát simán beleköltenék. Petőfi Sándor, látomás, kimegyek a kertbe, apám látomás, Istenem. A csíkon látod amúgy a progresszt, hogy mennyire állsz közel hozzá. De az csalás. Csalás. A csíkot nézni szopatás. Amúgy csak faszkodok, mert én nem néztem eddig a csík.
Jaj, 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 jaj. Jó, megéri. Szóval ez egy fix pont. Így kell álljon, jó. Apám látomás. Hello? Mi a pöcsverő bolondgombás? Mi a gombarini ez, bazd meg? Mintha? Nem? Így valami. Így valami. Ó! Ez egy hajó lesz. Gyere! Gyere! Azaz! Ez az! Hol a szerverrel játszunk vele? Megint a Pöldi Lost Ark nem PvP orientált. Petőfi Sándor nevében ne szóljál semmi jót, sem rosszat. Köszönöm szépen. Jött következő. Hát én ezt imádom. Ebből amúgy hányat lehet megcsinálni? Tiszta zseni vagyok. Tiszta zseni vagyok. Gyere! Valami így kell legyen. Valami így. Így. Az még értelmezhetetlen. Micsoda? Ez mi akar lenni? Mi a halál fasza ez? Oké. Jó. Pap Tamás. Gyere. Hát fordulj már be a jó szögbe! Nyalóka! Mi ez? Mi a csíra szőr ez, bazd meg? Micsoda? Felfordítom, bazd meg! Mert közel voltam egyszer hozzá, mert valami így jött, hogy így kiforgattad, így. És valami kép állt össze. Így. Nem? Mi? Na hagyjál már! Hagyjuk már! Soha nem jöttem volna rá. Pedig amúgy már majdnem megvolt párszor szerintem, vagy 1 milliméter hiányzott. Hagyjál már! No, azt ez meg mi lesz? Zsonglinak a pöcse? Oh, actually. Ez mi? Ja, oké, van egy ilyen váltó. Oké. Így. Szóval ez az első jel. Ebben a szögben nem is aktiválódik semmi. Hello? Most, gyere. Fordulj, barátkozz. Ne haragudjatok, mióta hallottam ezt a barátot ebben a hangsúlyban kimondva, de én elnézést kérek Spurkitól, hogy folyamatosan ezt mondom, de annyira megtetszett, hogy actually van, akinek így köszönök. Így nagyon. A váltóval. Vagy váltogatni is kell. Na és most a full imást úgy beforga. Ennyi. Mekkora skill vagyok, 14 másodperc. Ez evidens, hogy megfordul, így, és Fortnite jumping padet csináltunk belőle.
egyszer rájön. Így, jó. Most belehúzom a másik részt. Bazd meg. Nem mondom, ezt jól elkurrantottam. De esetleg valami így. Hú, ez nehéz. Na ez nehéz. Ez nagyon nehéz. Rejtől a szentélyel is, készlettel a szentélyel is rejtő, hogy igazából ez nem szentély. Szóval így van meg az egy mód. A full image-et mozgatom, és ha ebből a szögből elmozdítjuk, ebben a szögben van meg az egy csík. De így is megvan. Hopp! Hopp! Jó, és most az egészet? Gyerünk! Nem áros, nem akar vissza... Jó? Jó? Ne! Ne! Nem már! Kilencven, 2, 3, 4, 5, 95, 6, 7, 8, összeáll a kép. Igen. Jó, látom. Ez egy mora lesz. Ez egy mora lesz. Ne, ne, ne már. Lett a másik oldalról. Wow, hogy a másikról is meg lehet csinálni. Mennyire szépen összeállt már! Na, de miért nem akar már meglenni? 98! De mi? Mi? De legyél már meg! Ona! Ne szopas! Nem létezik! Játék, ne basz már ki velem, 1% hiányzik. Jézusom! Ez de nehezen ment. Nem már, csak ennyi van. Na, ajdus, nem lesz meg gannyú. Olszó. Mennyit lehet ezzel claimelni? Mennyi prime-ot is szereztünk most? Alig 340-et? Na, nézzük meg event legvégén mennyi prime-val fogunk rendelkezni. Ez laza 2 wish eddig. Jött a következő része az eventnek. Ez az event adja a prime-ot rendesen. És amúgy a Ningguang skint is innen kell kivennünk. Ningguangot is kiveszem még egyszer, C1 Ningguangra lesz. Na. Jó, akkor ezt itt megcsináltuk mindent, ezt nagyon élveztem. Jött a következő része. Küldesz akkor most már a questhez? Go to quest, maybe? A karakter foglalt. Oké, abandonoltam a hangout questet, mert most nem fogom úgyse megcsinálni. És akkor... ebből a kettőből bármelyiket el lehet... Na, akkor kezdjük ezt.
Ma vettem a mandarint, és annyira finom, hogy már 10-et megettem, lol. Én ma vettem egy monstert, és annyira jó, hogy megittam. Bazd meg, pont volt benne még egy kicsi, és az egész a billentyűzetre ment. Na, oké. Try the shadow lantern. Teleportálok a Jade Chamberhez, és beszélgetünk Ningwanggal. Hölgyeim és uraim is kacok. Hölgyeim és uraim is kacok. Ez az. Azok az arcok, akik itt vannak. Remélem tetszik nekik, amit látnak. És utána kirázott a hideg, bazd meg. Félreáll a fogam tőle, meg amúgy is, de na. Ugye jól legalább ragaszkodolva lesznek a billentyűk. Ezt tudom hallani. Ajja! Ningwang! Ningwang! Jaj, de Ningwang, de alacsony lettél hirtelen. Szia, Ningwang! A Hello! great many things are still unaccounted for. Fasza a szeme Ningwangnak. Autó. Ja, várjál. The new Jade Chamber is missing many of the contents held by its predecessor. Hát el is hiszem, All the mert az egyiket literature, hozzábasztad furniture, and valamihez. ornaments I had collected followed the original Jade Chamber to its watery grave. Aha. Most of it was destroyed in the process, and the small handful of items that survived intact are strewn across the water's surface. Reclaiming them is taxing work. It takes someone with sturdy sea legs to handle this job. But even then, I just can't tell whether Beto will be able to fish out everything herself. Tetszik ez a halásszunk ki mindent, ami beesett. Fish out. Wait, so you made Beto go and fish your stuff out of the sea for you? Nyomjad, To kakti, claim nyomjad, that I nyomjad. made her do anything would be imprecise. We reached a mutually beneficial agreement, as is always the case in our dealings. Aha. You pay Beidou to run errands for you. Payment is one aspect of it, but I also compensate her in other ways. Let's just say it's a little complicated. Oké, Anyway, gyerekek, szóval Beidou ha is nem currently akarták in eddig agreement beismerni, hogy going Beidou meg Ningwang együtt vannak, If akkor you're ez most interested, az volt. I'll pay her a visit. You may be just the help she needs. Ez tetszett. Egy komplikált kapcsolat van kettőjük között, érted? Érted? Egy kicsit más módon fogja elintézni. Sorry. Anything Elhiszem. is confidential. El kell hagynunk ezt, annyira szép a Jade Chamber, annyira szép. Annyira szeretek itt sétálgatni. Olyan rohadt menő. One looks stunning today. Zsonglival szeretnék skacok itt sétálgatni, és egy sokkal jobb élményt adna. Na, ja, várjál, hol kell kimenni? Soha nem tudom, hogy ebből a szarból hol lehet kimenni. Mivel hogy mindig full összezavarodok. Na, remek. Amúgy én már elgondolkoztam lassan, vagy most esetleg elgondolkoztam az angol szinkronon, mert hogy actually tetszik. És ez hova vezet? Vagy hol kell most mennünk? Hol kell mennünk? Gondolom ehhez itt akkor. A faszomat meg navigáld már oda, megyünk teleporttal. Nem értékelem a navigálást. That rebuilding the Jade Chamber would draw out such a massive monster. Aha. For a second there, Paimon really thought the Jade Chamber was gonna be ruined again. Igen. But it's all over now. Who knows if the lantern rite can still go on after an incident like that, though. Let's ask Lady Ningguang how things are shaping up for the festival this year. Jó, és akkor el is mondod, hogy hol van a questem, vagy csak így beszélsz? Határozottan értékelném, elmondanád, hogy mit merre kellene csinálnom. Jó, hát akkor megnézzük még egyszer a quest menüben, mert ők majd biztos segítenek. The quest location is currently involved other quest. Please check details. A lone ship in Guyun. Please complete it. Mennyi emberrel? Jézus!
Most már azt hiszem teleportálható a hajó. Na jó, beszélgessünk mindenkivel a hajón. Jesus! Jesus! Oké, Xiao. Kezdjük vele. Hú, jaj, de furán néz ki ez a szemfedő. Hallod? Valaki kicsit oda rajzolta. Egy picit elrajzoltátok, bocsi. I don't need your help. Anything. Szia, Kolkú. Yeah. Otherwise someone may make you leave. Olyan kedvesek ezek az emberek itt erre mi fel? Why would anyone Én erről tudok, gyakrabban járok ide. Hogy jöttem ide, basszok, ide teleportáltam, elhinnéd, hogyha azt mondom? Szétszerődött a testem az egyik ponton, és a másik ponton molekulárisan, pontosan ugyanúgy összerakódtam, Pajmonnal és a hülyeségemmel együtt. Akkor amúgy hogy vegyem a szép napsütötte délelőttön? Többiek amúgy hogy vettek a szép napsütötte délelőttön? Kikér pocisimit? Ami használható, azt elviszem. Na, beszéljünk ezzel a pöccsel is. Haven't seen you before. You aren't one of the crew, are you? Need help with anything? I won't ask any random strange for help. You should leave. Mennyire egy pöcs mindegyik. Izom az van rajta, de annyi. Ó, ne basz ki velem, hogy oda fel kell majd menni, megkérdezni valakit, hogy mi a fasz csinál. Beszéljük a kisgyerekkel, hogy tuti kedves. Mi a fasz? Érted, panaszkodnak rólunk? Másnaposság? Milyen másnaposság? Halljam szépen. Szóval tegnap ilyen nem voltak emberek live-on, ajda. Biztos elment mindenki iszogatni. Emberek tegnap este. Jó, mert a partit, geci? Istenem. Na, végre valakinek kell a segítségünk! Oké, kell beszélnünk, veled nem kell beszélnünk. Na, még egy fasz. Wow, ad nekünk munkát! Adott nekünk munkát! De jó, elmentem itókázni gamerbarba és leitattak, és nem tudtam ellenállni. Hát a leitattak meg a nem tudtam ellenállni, ez két külön dolog, vigyázz! Mert ha leitattak, azt negatív értelemben szokták használni, és én mindig úgy értem. De hogyha jól érezted magad, az csak egy jó dolog. Hoztam kaját! Ez mind a tietek. Hoztam neked fresh meatet. Örülök, adhatával érte egy kis XP-t. Na, két emberrel kell még beszéljek. Ő jó fej volt. Ő kapott kaját is. Én is el akarok menni a gamerbarba itókázni. Basszus, így elmentünk, voltunk valamelyik nap, lementünk Szaharába, és úgy képzeljétek el, gyerekek, olyan rohadt fura érzés, amikor kocsival vagy, és hozzávegszök, hogy bármikor éltek egy sört, de egy kocsival vagy, és így nem. És én még ezt most tapasztalom, hogy ó, bazd meg, ó, megint nem, ó, bazd meg. Peter loudly on account of his poor hearing, but he is a really good person at here. It's been so long since we returned to shore, but Yusha is making everyone stay on the ship until Beidou gets back. 1420 van a karakteremnél, de kíváncsi lennék, mennyire frissek. Nem, majd én arra lennék kíváncsi, hogy hol a faszomon tartja őket. Ja, hátán. Jön a húsos néni. Na, neki is kell majd adnunk valamit. Supply-okat. Itt a supply-od. Mi kell?
Ja, oké. Azt hittem elmondja. Jó, bocs. Ja, és az utolsó emberünk maradt, aki fent van ennek a faszom oszlopnak a tetején. Más Xiao! Ja, ez néha nekem is fura, még pedig már 10 plusz éve van jogsim. Hogy elmennél valahova, és úgy vagy vele, hogy te most annyira meginnál egy alkoholmentes. Na, inkább kólát kérek akkor. Szóval... És valahogy nem jön amúgy az alkoholmentes sör, szóval úgy értem, hogy nem jön. Oké, sör, de úgy mégsem. Na mindegy. Ez majd valamikor egyszer hozzászokok. Azért jöttem fel, hogy elküldj a faszba. Olaj, itt a level. Itt a ladder. Tessék, megkapod. Beidó hajóján itt felfordulást okozunk. Cseng. Ó, aranyos nagyon ez a kisgyerek. Kaptunk egy kis ajándékot. De jó, és ezt ki is tudjuk mi nyitni, vagy ez valaki lesz amúgy? Ja, meg itt sincs az inventoryba, bocs. Van 2, ja, sima kard. Skacok, Mr. Fish, ne pacsi. Ez amúgy egy sima kard, vagy egy kard? Kétkezes Claymore. Na, akkor vigyük el a csakcsagot. Mennyit ide akarok teleportálni? Nagy fekete dolgok vonzanak. Nem értem miért. Nem értem. The rain stopped. I don't concern myself Hagyjuk. with the weather. Nem beszélő. Nem kussolok. Jobb a streamnek, meg mindenkinek, hogy befogom a pofám. Igen, tőle van. Chang-Changnak adjuk. Sima kard, a kétkezes vastagabb pengével van. Oké. Jaj, igen, és éreztem, próbáltam egy kicsit így eltüntetni, hogy ezt remélem nem hallotta senki, de hát mindenki hallotta, nagyon örülök neki, örülök. Ez az, igen, köszönöm. When my daddy comes back... Ó, ez milyen aranyos. Beidó biztos örülni fog egy kis kölyöknek, hogy meglátogatja a hajót. A másik lent van. Xiao, gyere! Le a tetőről! Sikítsd magad! Igazán nincs mit igyekszünk. Köszönöm. Megpróbálok meghajolni itt mindenkinek. This is from a Qingxi. Utálom Bolajt. Utálom, bazd meg. Gulyun Stone for ez. Na remek. Ja, vissza kell menjek a hajóra, hogy riportoljunk mind a két embernek. De jó, akkor a ebből szól az első, erről szól az első quest, hogy elmenj beszélgetni. De menő, ezt még nem hallottam. Ó, neki tetszett. És ennyit tudsz mondani neki, de jó. És akkor mondjuk el, hogy megjönnek a supplyok is. Zsuzsa. Aha, oké. És akkor most keressük meg Beidót. Report back to Zsuzsa. De amúgy hol van Beidó? Fel actually Beidó, hol vagy Beidó? Itt vagy a hajón? Ó,
és az nem Shangling, Xinyan? Ott a Beidó Xinyan! Sziasztok! Hello! Ningguang, you're really trying my patience. I'm sorry, but if the Jade Chamber smashed into smithereens when it hit the sea, then so did everything inside it. Just because I know the ocean doesn't mean I have the power to fish up the past. És meg is Traveler, érkeztünk. what are you doing out this way? I'm here to help out. Great, you couldn't have picked a better time. The whole fleet's caught up with other things right now, so I'll take all Amúgy the help I skacok, can get. egy 10 pontos kérdés, egy kicsit kiállva ebből. A játékban, ha én most találkozok Jeannel, a sztori elején, mert én újra kezdtem a játékot, akkor Jeannen még outfit van, mint NPC? Az új vagy a régi? Look, I even had to rope Xinyan into this. Yeah, what's the occasion? Did you come all the way out here to do a performance? You bet I did. Nothing official, mind you. Beto wanted to hold a feast on board, and I agreed to come play a couple of tunes. But all that went out the window when someone showed up saying they were one of Ningguang's secretaries. They called Beto away. Aha. I think it was Bai-Wen or Ez egy jó kérdés, Bai egyetérek, Xiao. Kakti. Well, Egyetértek. it was Valaki Bai megnézi something. amúgy az NPC-ket, hogy nézzek Anyway, most ki? Ningguang apparently came up with the bright idea of me going out on the sea and salvaging a bunch of her old Pontosan. valuables. She seems pretty willing to shell out. Well, at the end of the day, the price was right. So, yeah, we took the work. Now, if we're gonna go trawling for trinkets, we're gonna need a smaller vessel. All the available boats have been dispatched already, but by the looks of it, we're still one short. I have my own boat. So you have your own vessel, do ya? Great. Milyen let's take hajónk yours van? then. Várjál már. Kis csónakunk, bazd The meg, more vagy people we mi? have on this job, the better. Because the sooner we get this wrapped up, the sooner we can get that feast going and actually enjoy the festival. Pontosan? Ez az. Ez egy jó kérdés, hát úgy sétálgatva nem nagyon lehet velük összefutni sajnos. Talán ha a podba lerakod őket, amúgy az is egy jó ötlet, hogy lerakod a teapotba. Az is egy nagyon 10/10 ötlet. Próbáld meg azt, hogy dobd le a teapotba, és hát ha... Report back to user. Ki a user amúgy? És hol van user? Betrekkelnéd nekem játék ezt a questet, hogy reportoljak back be usernak? Ki az a user? Beszarok. Ugye hány questem van itt? Stop. Oké, van egy pár questem. Miért nem csináltam meg? Oh my god. Oh my god. Na jó, sikerült itt kidögledeznem magam. Hol a report back to user? Szóval ez még? Itt van, a user is busy. Completing the quest. Van actually egy olyan quest, ami user is busy. Oké. Na jó. Oké. Nem tudom, hogy hol a user. Szóval meg kell találnom a mappon, hogy hol van user. De ötletem sincs, hogy ki az a user, de van egy olyan érzésem, hogy ha ide jövök, akkor itt találkozni fogok azzal, akivel kell reportolnom elvileg a dolgokat. Ilyen másodpercet kérek. Egy kis külső segítséghez fogok folyamodni. És ezt a külső segítséget be is kell készítenünk. User. Reportolni szeretnék egy backet usernak. Ki a user? Ugye actually ki az a user? Te vagy? Nem. Te vagy? Te Chang-Chang vagy. Ki a user? Ki az a user? Úgy idegesítem, hogy ez a quest. Na milyen quest van még? The quest location is currently in the quests. Petal leads fish the moon. Szóval itt, ami pont van a petalba, ezt kell most navigáltatnom magam.
Szóval most akkor ez lesz az a quest. Oké. Figyeljetek, lehet egyszerre belekezdek mindenbe és belekavarodunk, de a végén csak kihozunk belőle valamit. Demons do not stop for the raid. Move. Mondom, Paldi is azt mondja. Szóval valami csak ki fog kerekedni akkor ebből az egészből. Amúgy nem bánom, hogy most nincsenek fájtok, nagyon van kedvem ez a... Beszélgessünk, vigyük el balról jobbra a dolgokat, kedveskedjünk itt jobbra-balra, gyere! Elkaplak pénzes köcsög! Ta-ta, ta-ta, ta-ta-ta, ta-ta-ta-ta. Tűzoltóság patifó. Ó, most hozom az én hajómat. Hozom a saját hajómat. Beszarok. So, Vrum, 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 vrum. Figyeljétek ezt a tempót. 220 felett szállni elvezet. compact. But it works. It's about the right size for sweeping up junk from the water surface. The only thing is, we're packed in like sardines here. There's nowhere to put luggage. Shinyan, Szétadom. your axe is getting a little too close for comfort. No, whoops. Let me try to move that out of your way. Gyere! Shinyan, why does your guitar have blades on it? That's the fence, of course. It shoots fire too. Oh, Most színen épp a gitárjáról beszél, én meg nem arra figyelek, nem már. The best time to give you a demonstration. Oh, na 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 na. Teeny tiny chance. Imádom ezt a kis hajót, szétadom. That's not a risk worth taking, Menjünk, no matter how small. fordul, kanyarfúró, gyere! A hajóm neve az lesz, hogy kanyarfúró 1-es. Menjél! Jobb, amúgy ez a kis kompakt hajó sokkal jobb. Úgy néz ki, mint egy modern rendőrségi hajó, mint hogyha egy olyan kis bóttal mennénk, nem már. Hold up, are those treasure hoarders? They don't Hát usually send these szétadom. guys out at sea. Could they be here for the same reason as us? Come on, traveler. Steer us a little Gyere! closer. Gyere! Gyere! Ez kurva jó! Ez nagyon jó! Ez az! Ússzatok, köcsögök! Ússzál, bazd meg! Nem tudsz? Tanulj meg! Pick up! Megvan! Na, ó, cutscene? Cutscene? Why are they headed Ja. back shore? Folytassuk! Biztos nem szállok partra! Mehetek hajóval! Gyere! Gyere! To reconvene with Nem tudom, csak én élvezem ennyire az eventet? Gyere! Hajókázás! Hajókázás! Pörögj be! Pörögjé! Csicskagyász! Ember! Jól van, tutoriálozz! És mit tutoriálozott? Távozzatok innen! Távozz! Ez hova megy? Ez miért állt hátra? Várja már! Jó! Kitörés! Na jó! Ezt kapd el! Köcsög! Gyere, Szukorosz! Gyere, Szukorosz! Fireworks! Carmen, what kind of treasure hoarder Oké! has a name like that? Hagyjuk zekét, ilukulti! One that I happen to know pretty well. Didn't think we'd be running into him. B betű! És megzavarja a tűzijáték, hogy éhen halt a Xiao, nem etettem eleget. Ez ilyen boss level szinten van, bazd meg. Bazd meg, én leszopom magam, ez mind a kettő meghalt, de jó. Na jó, main DPS karaktereim halottak. Squirrel, Mark 2. Aztán most egy dilukot támasztok. Diluk. Keresztre feszítelek gyorsan. Gyere. Úgy. Úgy. Jó. Animal test 63. Úgy, gyere. Na, mutasd meg annak a bossnak. Tüzijátékot neki. Oké, jó, megvannak a treasure-ök. A treasure hoarderek egy kicsit behelpeltek a melóba.
Hallod, milyen bénán néz már ki, ott a nagy páncél meg a pocák. Are you blind? Can't you see this is Captain Beto? Captain Beto, it's been a while. Still fighting fit, I guess it has been a while, Carmen. You're looking a little worse for wear. Oké, most nekem ugrott be, hogy ilyen nagyon South Park Cartman-esen is... Cartman-esen is néz ki, nem Cartman. Minions, you wouldn't be so out of breath right now. How you jest, Beto? Very amusing. To get serious for a second, though, I'm gonna be needing all of this. So put everything down, and I won't cause you any more... Of course. Whatever Captain Beto wants. You heard her, people. Drop the goods. Here you are. It's all here. So, we'll take our... Na, remek. Eladták a lelküket nekem semmiért. Wow, he did what we asked without a second Ez az. thought. Imádom. Szeretem, amikor az emberek csak eladják a lelküket, azért, hogy ne verjem szét a seggüket. Milyen jó kis rímeket alkotok itt, bazd meg. Don't waste any more time on them. We've still got salvaging to do. But we should load this stash onto the boat first. Come on, traveler, help me out here. Közben Ajdusséknál is megy a nagy Genshin oktatás. Gyere! Treasure! Szedjük kristályokat, mert a kristályok jók. Jók a kristályok. Treasure! Imádom a treasure! Legalább meg lesz a déli kristálygyűjtés is amúgy, mindennel meg leszek. És akkor innen folytatódik az event, mert hogy tovább még kell valonnan felszedjük egyet. Ott van! Pick-up-olom, mindjárt, csak tudom, hogy utána lesz valami cutscene-szerűség. Nem, nincs. Jött, menjünk ott következőhöz. Gyere, boat, menjünk. Pum, menj el. Gyere. Gyerünk. Szágult hajócska. Hey, there's some things floating on the water. Can't quite make out what they are. Let's bring them in Oké, and take a look. összeszedtük. Megyünk. Ami nagyon örülök, hogy ezt a hajót, ezt az alapvetően Inazuma feature-t a játék áthozta Liu-jébe is. Tetszik, hogy a Traveler csak így becsapja a teleportáláskor a zsebébe, azt visszük mindenhova. Szia, Loki is back! Szép jó reggelt kívánok neked, üdvözöllek a csatornán. Hogy vagy? Hey, looks like another treasure hoarder raft straight up ahead. But why Ami nagyon jól manőverezhető ez a hajó. I guess Carmen told all his people to call it off. Ó, jó, itt nem tud már menni, megyünk. Reggelt mindig reggel van. Ne felejtsd el, mindig reggel van. Valahol mindig most kell fel valaki, és valahol még mindig valaki alszik, szóval fel fog nem sokára kelni. Come on, we gotta wrap this up soon. Én nagyon jól vagyok, köszönöm szépen. Ó, ez egy érdekfeszítő embernek tűnik, nézzük. Különleges haja van, szóval már számítani fog valamit. És megjönnek a görboszok, hogy a Whatever you're Traveler. about to do, don't. And whatever goods you're holding, they're mine now. Beto? I might ask you the same question. Igen, beidős a görbosz move-ok. We got lucky. Found some treasure floating around in the ocean. If Uh-huh. you see anything you like, it's yours for the taking. A token of our esteem for the mighty Captain Beto. De imádom, ezek is eladják magukat. Eladnak mindent, eladják a becsületüket, az életüket, a lelküket, mindent Beidónak. Come on. Me and the guys have been Nagyon jó, nagyon szeretem. You gotta leave us a little something, surely. Let me Persze. make this crystal clear. These things do not belong to you and they never will. So you're gonna put them down, and then you're gonna get as far away Rúgjuk from me szét a as is seggüket. physically possible. Gyere, Beidó. Szerinted megérnék kigyűjteni Childra a Black Reef Waterbuss Surgery, hogy meglegyen, vagy jobb egy eregy raszt nála és nem megérős? Skacok, cseten! Ti fogtok tudni ebben igazán segíteni, ti vagytok ebben az extra nagy expertek, szóval Loki is backnek kérlek segítsetek! Én nem vagyok tisztában a két fegyverrel, és a drága kedves
csapat szerintem sokkal többet fog tudni segíteni. A Loki, hogyha pedig erre nem kapsz választ, akkor Discordon van egy Genshin-es rész, ahol felkérheted magadnak a Genshinista rangot, több mint 50-en vannak, ott biztos, ott minden ilyen kérdésre eddig jött válasz, és biztos kapni fogsz választ, de hogyha Amadea, Palidi, Kakti és a többiek válaszolnak, akkor már most tudnak neked segíteni. Sajnos én erre a kérdésre nem fog tudni válaszolni. Huh. Sounds a lot like you're stalling to me. Talk is cheap. Let's settle this the old-fashioned way. Szaz, szétrúgjuk a seggüket. Dóval még hozzá. Adjad neki. Nagyon szívesen, elnézést, én nem tudtam többet segíteni. Várom, hogy a többiek írjanak valamit a chaten, szerintem még várj egy kicsit, hát hogyha valaki reagál, vagy csak hosszabban írja a válaszát. De általában ezeket a... Na, látod, már keresik is neked. Azt akartam mondani, hogy ezeket általában Discordon szokták megválaszolni így ilyen pár óra alatt. Nem is tudom, van valaki a csatornán, aki amúgy minden fegyvert maxol, és mindenje megvan maxosan, és ő szokta ki is próbálni az embereknek esetleg, hogyha szüksége van rá. Szóval nagyon-nagyon király. Miért van ennyi HP-ja ennek a hülye gyereknek? Ja, ő a boss. Actually, ő a boss. Komolyan. Na jó, akkor kezdjük a... jöhettek a spellezések. Jó. 1. 2. 3. Oké. Bum, bazd meg. Bum, bitch, bum. Ulti. Mi történik? Mász már ki a sarokból, te kis köcsög. If the boss is bailing, we'd better bail too. Looks like they're out of here. Annyi HP-ja van. We're sorry we offended you, Captain Beto. Give us some time. We'll find a way to make it right. I promise. No. Boy, they should... Who cares? They didn't take anything with them. The bigger problem here is there's no way all of this is going to fit onto your boat. Dehogy nem, elfér a hajókon. Ahogy 1420 elfér a zsebemben, úgy elfér mindenhol. Ja, hogy petárdázni kellett volna a ládából. Okay, here's what we're gonna do. Unload the boat and put everything here in one place. Based on the original plan, Sea Drake's boat should be coming past here at some point. When they get here, we'll hitch a ride with them. Pillanat. Legközelebb megpetárdázom őket, bazd meg. In the meantime, traveler, head back to the Jade Chamber and deliver a message to Ningguang. Just tell her we're almost done fishing for trinkets here, so she should start getting my compensation ready. All right, thanks, traveler. Készíti Ningguang az ágyat, értitek? If both Carmen and Leo were here, then I wonder if that other boss of theirs, Big Sis, is snooping around. Kíváncsi vagyok. Gotta tell Sea Drake and the rest of the crew to stay on high Amúgy, alert. a quest kb. Ugyanaz, mint tavaly ilyenkor volt, vagy teljesen más? Még tavaly ilyenkor még nem is létezett, közel sem hallásból se én az Uma, hogyha jól tudom. És vissza kell menjünk Ningguanghoz. Jó. Ningguang, jövünk! Beszélgetni! Teleport a Jade Chamberhez. A Chunky Jade-hez. Chunky Jade, teljesen más. Na, ez tök jó. Jó, hogy Kakti is játszott. Az meg tényleg te is nagyobb szintű vagy nálam. Valami mindig úgy érzem, hogy valaki most kezd, aztán rájövök, hogy mindenki nagyobb szintű nálam. Na, ide Xiao kell. Ó, mekkora boss! Érted? Jó, kirabolom a könyves tárat ezért. Mekkora egy boss. Itt ül. Na, figyelj. És ilyen boss módra bejövök, hogy szkélelek. De fasz se ezt akarta csinálni. Jó, megnéztem mindent, de ezzel nem jár achievement. Na, beszéljünk Ningguanggal. Örülök, hogy teljesen más. I trust Beto is making good progress on salvaging the items. Let me fill you in. Vezesselek be? Gyere, bevezetés következik. Treasure hoarders. I see.
Yes, I can imagine that must have been rather irksome. Amúgy, ez egy tök jó kis utalás ez a kéz és ez a kesztyű arra, hogy zsonglinak hogy néz ki a keze unblock. It sounds like you scared them off on this occasion, but it won't end there. They are not the type to forgive and forget. You needn't concern yourself with them any further, though. Leave them to Beto. She is well versed in handling treasure hoarders. Aha, jó vettük, nem is akartam beleszólni. Preparations for her compensation. Na, lássuk, mi lesz a kompenzációja. All this way to deliver Beto's message. Here, please take now. Na, adj egy tokent. I have other business that demands my attention. I wish you a fun-filled festival. Oké, remek, akkor a fesztiváléhoz ez a quest kész. És meg is van. Szóval akkor challenge-ek vannak, pontosabban itt 4 darab lesz. 3 item, 5 item, beszkóros, oké. Na akkor menjünk el az első challenge-hez. Jaj, nem már, ez is... Oh man, navigation-ös. Kíváncsi vagyok, skacok, amúgy, hogy valószínűleg az event után megmarad a boating opció, vagy nem marad meg? Hogyha már elhelyezték úgyis ezen a szigeten, hogy lehet bótot lekérni. Vajon megmarad az opció? Én nagyon remélem, hogy igen. És hogy mindenhova beteszik, és tengerjárható lesz. Egy óriási maprészt adnak hozzá az egészhez, és szerintem eléggé felpesdíteni a játékelményt. Nem azt mondom, hogy jelenleg rossz, de a hozzáadás ez mindig jobb. Nézzük, nekünk oda kell mennünk, itt vannak a dolgok, és akkor megyek akkor eleve erre. Na, örülök amúgy, hogy ezt a szigetet így egy kicsit újra felhasználjuk. Nagyon-nagyon rég volt erre bármilyen questem vagy hasonló. Na, Loki is back, választ kapott. Jaj. Szerintem nem, próbáltam hajóval elmenni messzebbre, visszateleportál. Bántalmaznak! Két az ápor! Doesn't hurt. Animal test 6308. Doesn't hurt. But it hurts! Baby, don't hurt me! Don't hurt me! No more! Animal module 75. No more! Shiver. No more! You can't run. Please! Ne! De Bobékkal ki a faszom akart most harcolni? Mi a büdös kurva élet mondta Bobéknak, hogy most támadjanak meg, mert nekem jó kedvem van, azt meg lehet. Köszönöm szépen, skacok, hogy segítettetek Lokinak. Nagyon kedves tőletek. Én kivarázsolom magam a világból. Most meg forognak, geci. Baszd meg! Utálok ellenetek harcolni. Utálom! Jó, oké, Xiao, ulti. Baszd meg, imádom, megüt. De csak úgy leszarva megüt. Imádom, bazd meg, imádom, geci. Basz! Ne lapátoljál már itt, geci! Mit lapátolsz? Mi ez a pösszóró, amit lapátolsz itt nekem? Baszolj meg, te is, meg ezek is itt! Végre! Impossible! Mindjárt minden karakterem meghal, impossible! Mekkora dodge volt! Gyere! Skacok, imádom, hogy ennyire segítőkészek vagytok. Jó, meglépjük a treasure-re, azt húzok innen a faszba, mert Bob, menj, szopjál faszt! A másik treasure rész is erre van. Ott is van egy Bob, az is feltámadt. Jó. Ne! Az meg mindjárt megkúrom Bobékat hajóval. Jó, oké, summonold le a hajómat, köszi.
Ki vagy? Na menjünk innen, nagyon gyorsan menjünk innen. Repülőüzemmódban tűnjünk innen a fenébe. Most pont nincs senki. De hogy is nem? Ott voltak. Gyertek a vízbe. Ég a hajóm! Ég a hajóm! Köcsög! Meggyújtottad! Oké, amúgy actually nem hasznos. Mit akartam? Inventory? Jó, hilles kaja. 2 karakterem maradt. Ők ketten a világ megváltói lesznek. Rosaria Diluc combo a világért. Oké, jó, kezdjük. Tüzijáték. Jó, tüzijáték. Lapátol. Nagyon lapátol. Mit lapátolsz? Ne lapátolj! Ezt lapátold meg! Jó, többieket elintézzük. Többiek meg meglapátolta. Jó, hopp! Hopp! Gyere lapát! Gyere lapát, bazd meg! Milyen tempóval mozgatod itt az egeret? Lapát! Nem akar meglapátolódni? Az egyes még egyszer benyomom, sikítva fogok ordítani. Jó, oké. Megvan ez a challenge is. Jó, amúgy nagyon adom ezt az eventet, azt sem tudom mennyi idő telt még el mióta. Azt sem tudom mennyi idő telt el azóta, hogy játszom, hogy megy a stream. Már másfél óráért megy a stream. De jó, de jó. De jó. Örülök. És kacagom, úgyhogy ha tetszik a csatorna, és szeretnétek a jövőben is az alapvető kérdéseitekre választ kapni, akkor semmi más dolgotok nincsen, csak felépni a Discordunkra, ott értesültök a most éppen induló streamekről, és minden ilyen apróságról, ami éppen tart, vagy indul. Szóval nyugodtan felcsatlakozhattok, és feltettek Genshinnel, játékokkal, és minden mással kapcsolatban kérdéseket. Én képzeljétek el, nosztalgia videókat néztem, hogyha az embernek szarkedve van, mi mással tudná feldobni ezt a kedvét, hogyha nem VR Pistinek a Cat Mario-ját nézné. De hát én pont ezt tettem ma reggel, és akkor ilyen hallom azt az egy mondatot, ami mindig megfog, és nagyon jó kedvem lesz tőle. Már 3-4-en ajánlották nekünk azt a játékot, és ez a Cat Mario amúgy, és bazd meg mennyire azóta amúgy 160 000 követő, és ez a már legalább 3-4-en ajánlották nekik a Cat Mario-t, és wow, man! Azóta azért kicsit megváltoztak az arányok. Meg az ajánlások. És ez egy ilyen, nem tudom, egy ilyen lelkiismeret egy ilyen bizalomgerjesztő dolog, amit így hallasz, hogy már legalább 3-4-en ajánlották, vagy 4-5-en, nem tudom miket használtak a 2 szám közül. De én úgy voltam vele, hogy wow! És úgy az akkor mekkora egy nagy szám lehetett. Szóval nekem az, hogy megvan a YouTube-ban a 20 feliratkozom, hát bazd meg én ennek úgy örülök, hogy képes lennék, nem tudom, örömtáncot járni érte. Meg az, hogy van egy nézők YouTube-ról, hát az is olyan, hogy wow! Elnézést kérek amúgy a mikrofonért történt kellemetlenségekért, nem tudom ki a felelős érte. Én most láttam ebből először Pyrót, ne izélj már! Oké. Menjünk. Amúgy nem tudom, ezek csak így random vannak, vagy ez egy ilyen fix körsáv, amit én körbe megyek most, és ott vannak. Jó, ezt elintéztük egyből. Ezek megvoltak. Na, és azon gondolkozok, hogy ha ennyire tetszenek az embereknek, és ennyire megvan az emberekben a nosztalgia faktor, akkor amúgy ez egy nagyon menő dolog lehet. Na, és nem tudom, csak bennem van egy ekkora nosztalgia faktor lehet. Hát csak én vagyok amúgy ilyen hülye. Na mindegy, ezt a gondolatmenetet szerintem elengedem. Csak annyit akartam kifejteni, hogy mennyire király már, hogy mindenki onnan indul, hogy 3-4 ember ajánlott neki egy játékot, és abból a végére hol tart. Azért már nekik se 3-4 ember ajánl játékokat, hanem egész Magyarország, de hát igen.
Na, engedjük el ezt szerintem, jobban járok, mert még a végén szét leszek itt valamiért kapva, mert folyamatosan a VR-éket emlegetem. Virtual reality-éket. Van egy csaj köztük, beszarok. Számomra ez egy tök meglepő dolog, eddig nem volt. Mert tök erős ez a tűzijáték cucc, bazd meg. Gyere! Oké? De még elfelejtem, hogy té. Looks like overtime today. Jó? Mit szólnál, hogyha Diluc ultizna egyet? És a kis csaj amúgy most az enemy. You are my enemy! Palidi, köszönöm a támogatást. Kíváncsiak, Palidi, milyen színű ajándékdobozod lesz a következő gift után, amúgy. Valahol megláttam, hogy ezeket nézni egyáltalán? Ott van valami. Ott megjelent még valami a mappon. Jó lenne, hogyha lenne egy izé. Meg? Na, az tök jó! És milyen színű lesz? Milyen színre váltasz át Józsa színről? Ez egy challenge. Ez egy vízi challenge. Kíváncsiak, mi lesz a rózsaszín utáni színed. Validi, semmilyen, mert nem lesz. Gyerünk. Diluc, képes vagy rá. Diluc, képes vagy rá. Menni fog, Diluc. Most. Ez az. Ez az. Ez az, Diluc. Imádom ezt a low stamina jelenlétet, amikor a karaktereit handle-ölik. Bum! Oké. Kérjük le a hajót. Már ugrok is be. Max loadon indulunk a hajóval. Most azt írja, hogy 100-nál lesz új és sárga. Ó, akkor azt hittem 25-önként van új. Aha. Hőlégballonos utazás. Hogy el kell pusztítanom? Ó, az nem lesz nagy vasszizdasz. Van 2 percem elpusztítani. Gyerünk! Gyerünk! Oké. Jó. Jaj, vannak ezek a vízszopók. De jó, hol csak ordokat lőve tudom elpusztítani. Elpusztítottam itt már anélkül. Oké. Én nem olvastam el először, és azt hittem, végig kell kísérni. Ja! Csak mentél mellette, Palidi? Csak így kísérted? Oké, amíg kapok most valamit, akkor ezekért a pontokért? Event, details, új dolog. Aha. Ó, és itt megjelent a challenge. És ezt meg is csináltam maxra. Tök jó. Akkor ezt kell majd megcsinálnom még. De jó, várjét, még van valami, amit nem claimeltem be. Ez megvan, ez megvan, ez megvan. Ningguang skin jövök, Ningguang skin nagyon jövök. Ó, ennek a második része is fel van nyílva. Azért van itt cucc, amit lehet csinálni. Ja, tök jó. Nem is tudom őket damage-elni. Ide kell eljöjjünk. De mit szóltok? Én most úgy döntök, hogy elteleportálok ide, aztán visszatérek erre a részre, és folytatom. Lelőttem az elleneket, meg gyűjtöttem a sárga cuccokat. És aztán Palidi kiírta a végén, hogy fail, vagy mi? Challenge failed, vagy mit írt ki?
Szegény Palidi. Megpróbált pacifista, kedves lenni, erre meg max a játék megmondják, hogy challenge failed. Nem morogjatok már ott a kis faszotok alatt. Ezt fogom csinálni. FT, FT, FTT, NFTTT. Oda szok 25 000-et. Ja, és itt a boss. Itt a boss. Gyere boss! Gyere boss! Nincs több tűzijáték. Na már elfogyott minden tűzijáték. Akkor hogy ölöm meg? Itt van. Ja, pedig volt tűzijáték, csak rosszul használtam. Hiszem még a tűzijátékot. Rozária E. És T. Úgy. Végtelen tűzijáték, nem olyan félúton feltűnt és sikerült elpusztítani. Ja, az tök jó. Na, az tök jó. Akkor ez úgy még a jobbik esetőség. De jó, rossz irányba használtam el a tűzijátékot, tehát ezt is lehet. Oké, most meg lesz, figyeljétek. Ó, komolyan még élsz? Na, úgy. Egy ládáért mennyi szenvedés. Oké. Ezt le is summonolom. Itt is van a sziget körül bőven begyűjthető kis cucc. Oké, ők is kihaltak. Mehetünk balra meg jobbra, hát azt szerintem mindenünk el először előre, azt először ide jobbra a kicsihez, és aztán megyünk előre. Összeszedek mindent. Ja, csak ennyi össze tudod szedni, ez tök jó. Megyünk előbb a ház. Mutatja mindig a mappon. Ezeket tök easy elpusztítani. Van ez külese? Úgy kíváncsi vagyok, hogy ha befejezek most mindent az eventből, a Ningguang skint ki tudom már venni, vagy még nem fogom tudni kivenni? De ezt figyelj, megmondja úgyis egy kedves néző. Azaz Polidi? Vagy Kohakulás, ki lesz az első, aki megmondja? Nem. Kohaku nyert. Gratulálok, Kohaku. Mindenhez gratulálok. Talán holnap. Holnap jön a folytatás. Sajnos én ezt csak hétfőn fogom nektek kijátszani streamben. Sajnos így nem fogjátok holnap látni. Ez csak sima treasure? Ó, ez csak sima treasure. Még kanyar. Forgasd a kanyart. Stamina mia. Lóca, jé. Jó lóca, jé. Oké. Itt is lesz valami enemy. Easy. Robbangatós kis geci. Mennyi treasure van amúgy? És ez az Immaculate, a talizmán, ez mire hétfőn jön az event folytatása, akkor lehet majd kivinni a karaktert és a skint. Na hát akkor hétfőn folytatom is az eventet akkor. Ennyi. Most mutat még valahova? Nem mutat sehova. Át kellene mennünk, itt egész így jobbra. Megkerüljük a szigetet, skacok, és akkor megyek már hajóval. Szerintem annak több értelme van, mint hogyha gyalogolnék, meg ugrálnék, meg minden hasonló. Szia, kicsi slimy! Szia! Olyan tempót diktálok. Autópályás üldözés van, bassza meg. Hogy hívták már ezt a sorozatot? Cobra 11? Mi a fasz volt az? Szétadtam, egy akkora fasság volt, de annyira jó volt, mindig felrobbant benne egy kocsi. Egy látványos volt. Micsoda?
Várja, be akar lépni. Kell jelszó megerősítés, azt haver azt írja, hogy a Digi halljon meg, köszönöm. Ez zseniális. Treasure hoarderek. Betű. Boom. Az a baj, hogy ezek tökéletes enemik. Üff! Beszállás! Disappear! Hol van a nem szétverhető enemi? Prepare to die, fool! Gyere! Piff! Na, tőle kell majd félni elvileg. Bár én nem félek tőle kéne fosni. Jó kis damage van azért vagy HP-ja van azért basszus. Kérlek. Családbarát barátom, barát. Yoshi barát. Yoshi barát, gyere. Na, ez is megvan. Ez is sikerült. És akkor, ha jól emlékszem, már még maradt ez az egy, amit még nem csináltunk meg. És akkor kb. Kész vagyok mindennel a sziget körül? Hogyha megvan az a hajókísérő cucc is, akkor mára kb. Ennyire kész vagyok az eventtel mindennel, és ennyi? Vagy még jön az event második része valahol? Vagy nem tudom, mert nem vezelt sem erre semmi, szóval yeah. Tényleg eléggé elveszett vagyok, van még egy része, na jó, oké, akkor örülök. Most még nem nyitom meg az event fület. Oké. Na már, ez direkt egy ilyen megkerülős rész. Elkészülök? Boof! Köcsök szar! Kísérem! Köcsök szar! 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 Ennyi. Jó, szétvertük. Ennyi. 4200 exit, szerintem kimaxoltuk. Na nyissuk meg ezt a csodálatos event fület. Event details. Nézzük. Ez itt ki lett maxolva, ki lehet belőle venni mindent. Így, csodálatos. Második rész. Go to challenge. Itt van még egy ilyen challenge. Ezen a sziget részen. És akkor ennek még akkor van egy kisebb második része, amit be kell fejeznünk. Amúgy arra vagyok kíváncsi, hogy az event fülnél, ha én most ki akarok itt venni valamit, itt az a gyíkfarok cucc, az nincs meg. És ehhez sincs meg mindenem, de nagyon jól haladok a gyűjtegetés terén. Oké, és hogyha belépek erre, akkor itt... Ó, ez kész van. Ó, ez kész. Ja, ez volt a forgatós. És ez nincs még kész. Na, oké, akkor tűzijátékos a következő, amihez majd menni fogunk innen. Tetszik, hogy amúgy elég... Nagyon örülök, hogy nem az első partot csináltam meg az eventből, hanem vártam még egy kicsit. És így egy kicsit több content gyűlt össze az event fülhöz, mint amennyit én alapból láttam. És kicsit hangulatosabb is így végigcsinálni az eventet. Skacok, én nagyon örülök neki, és nagyon-nagyon-nagyon tetszik az event. Ha rételnem kéne az eventet, akkor az egyik kedvenc eventem. Now it's my turn. Prepare to die! Oké. Nem fáj, tesó. Ügyettem, hogy tűzijátékozlak, köcsök. Imádom. Szétadlak. Tudod mit? Baszogasson téged a szukrószulti. Akkor legalább nem mozogsz.
Tessék! Ennyi! Jó, akkor kész van az eventnek ez a része is. És add is ide a rewardomat, kérlek. Jaj, kaptam most 2 új dolgot. Ó. És itt akkor kaptam 2 ebből. Az egyik az itt van. És akkor oda kell menjek, a másik az pedig a másik irányba van. Na remek. Vagy csak befejezzük ezt a questet valaha? Vagy egyszer? Xiao 60 HP-jával fogom befejezni. Nagyjából amúgy mekkora content mennyiség rejtőzik ebben az eventben? Arra vagyok inkább kíváncsi, hogy a Battle Pass-nél mi világít. Most megcsináltak egy eventes dolgot, 31-es lett a Battle Pass-em. Imádom. 31-es Battle Pass, jó, XP bookok. Most kacok, most tartunk, figyeljétek, 152 darab Primo-nál. Mi van? Én valamiért sokkal többet vártam, meg sokkal többre számítottam. 152 Primo az... Na 2 wish, de... Akkor is, wow! Egy picit lehet nagy elvárásokkal indultam meg neki az eventnek. Egy ilyen pindurikát lehet, hogy nagyok voltak az elvárásaim, de hát kompenzálni kell valamivel azt, hogy... Ne. Nyisd meg az event fület! Oké. Kurva nem tudom, mit kell csinálni. Micsoda? Prevent operates destroying wall finder. Összeszedett treasure-ök és elpusztított dolgok. Na várjál. De olyan rosszul... de körbe forgod! Jézus, de körbe forogtad! Pű! Kupiti-pű! Kupiti-pű! Jó? Testvérem, én ezt nem tudom, mit csinálod, de menjünk! Ululululu! Azt a rohadt! Bige betű! Jó, de várjál, mert még van mit összeszedni. Jó, ott is megvan! Bige betű! Jó! Jó! Gyorsít! Bige betű! Püff! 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 Drifting! Micsoda? Micsoda? Miért szálltam ki? Nem már! Miért szállt ki? Oké. Repülj, kicsi hajó! Repülj! Szállj messze! Fényes legyen utad! Gyere, kicsi hajó! Gyere, kicsi kocsi! Jobbjad, kicsi kocsi! Drifting! Ez az! Challenge accomplished! Azt hiszem, ez nem éppen kibakszolt egy challenge lett. Nézzük, hogy mennyire megszöltem ki. Hát azért nem éppen a legmaxosabb challenge lett. De mondjuk mentségemre szólja, hogy kiugrottam a hajóból, mint egy balfasz. Ezt pedig innen fogjuk aktiválni, ez ott lesz bent, ez egy kicsit, mint hogyha easy lesz. Csak az, aki most egy a csatornának óriási nagy pacsi, és üdvözlöm a csatornán, hogyha tetszik, amit csinálok, akkor az remek lesz, mindjárt elsőtől fog így óriásit, mert legalábbis nélkül beszélek, és annyira hadarok, amennyire csak tudok hadarni. Szóval, hogyha az egész stream ebben a hangulatban zajlana, akkor nézd, és szerintem nem nézzél, én nem nézném, amúgy engem rohadtul idegesíteni, hogyha valaki végig beszélne. És valahogy még beszélt közben levegőt is kéne venni, pedig a levegővétel egy olyan fölösleges dolog, amit nem kéne levegőt vegyél, tudod, hogy a tested legalább 100 izmot megspórolna minden egyes levegővételkor, és akkor lehet 1 milliárd évvel tovább élnél? Na, akkor most ezt elsoroltam, szóval legyél szíves, lépj be a Discordra. Amúgy nem tudom, ben vagy a Discordon, de lépje be.
Na jó, oké, ez nagyon gáz. Rögés volt. Ó, komolyan fennakadtam egy darab földön, mert telefonozok. Látjátok, ezért ne telefonozz vezetés közben, mert felbaszódsz egy darab földre. Óriás kanyar. Ne dobjál space-t, ezzel nem satufék, mint a legtöbb játékban. Oké. Oké. Ez most meg lesz 80 szek alatt. Ez most meg lesz 80 szek alatt, én nyugodt vagyok. Na, toljuk, gyere! Ezt elkúrtam, nem baj. 10-et fel lehet venni többféleképpen. Mit dobálsz meg? Ennyi. Nyomjad. Már lövök előre, figyelj! Püff! Kupicsipű! Jó, kaptunk még időt. Toljál végigfele, menjél! Pusztítsd a sarat! Ez az. Gyere! Ku-pi-csi-pű! Pű! Na ez most ám teljesítmény volt. Ez 1 perc helyett majdnem 2 maradt. Ez már így igen. Ez így igen. Na, event details, és akkor szépen kivetjük ezen a ponton az event detailsnél a jutalmunkat. Na már itt azt mutatja, hogy ez nincs teljesen megcsinálva. És akkor ezzel készen vagyunk, azzal készen vagyunk, maradt nekünk skacok ez. Go to quest. Végre mehetünk el ez a questhez, ami Liyue Harbor tetején található, és skacok, nem menjetek sehova, ahogy ezzel a questtel végeztünk, viselni fogunk 3-at vagy 4-et, annak függvényében szép jó estét, Szilux, hogy telt a napod, annak függvényében, hogy hogyan is tudjuk megvalósítani magunkat, azaz a questjeinket. És én nagyon-nagyon-nagyon várom a Wisheket. Majdnem 1 milliószor benyomtuk már a Wish emojit, egyre közelebb állunk hozzá. Szia, Ajdus! Send this report to the Ministry of Civil Affairs and have them delegate each of the tasks on the list to the appropriate departments. Én jól köszönöm. Also, be sure to tell them that though the lantern rite may be complicated, everything must be done properly. Oké. Hello, Lady Mingguang. It's us again. Palidi külön ponttal köszön Ajdusnak. Nézzétek meg. Mekkora? No, of course not. You are my honored guests. Honored and given guests. the looks of you two, I presume that you're here to celebrate the lantern rite? Pontosan. Right. So what's on the agenda for the festival? As always, there will be a variety of activities taking place. Oh, but there is one of particular interest. The Ministry of Civil Affairs is planning a fireworks show this year. Releasing Mingxiao lanterns has always been at the heart of the lantern rite. But with all that has occurred in Liyue as of late, I think the people of the city need something to warm their hearts. Be kell melegítenünk a szívüket, gyerekek. I believe that this year Dolgozunk ezen, és nem sokára, hogy viselünk is. De ezt előbb teljesíteni szeretném. Na, Ajdus, sikerült ezt a zsonglit bebildelni? We shall choose a timely moment during the festival to set off all the fireworks in unison, allowing the sparkling lights and excitement to resonate with the hearts of the people. Fireworks? Rendben. But we've already seen fireworks in other Lesz, places. igen. Is there something special about the fireworks in Liyue? Pontosan. Fireworks were originally developed alongside many other inventions here in Liyue. Kínáról van szó, ezért ti találtatok fel. Created fireworks. They were originally known as firecrackers. Their bright flashes and loud sounds were often used for warding off beasts or as warning signals to In those days, it was difficult for people to contact one another while out farming the land, so they would carry firecrackers with them to give signals when necessary. My golf.
Szépen lassan, még a mikrofonom is But leereszkedik. people's lifestyles began to change after Leo Harbor was founded. They no longer had to travel out of town to tin the fields anymore. So the use of firecrackers for emergencies also began to... But through our local customs, the pioneering spirit of the firecrackers has been passed down to this very day. We made improvements to firecrackers and began setting them off during the lantern rite to commemorate the tenacious spirit of our úgy érzem, nem kell aggódnom. Soha ne legyen benne biztos. Nem bildeltük fel, mert van vagy 20 artifaktja, szóval csak tettem a karakterjeire, amilyen épp a legjobb volt. Értem. Amúgy Ajdus, elkezdett csinálni, és legalább 4 wisht ki tudsz szedni már most az eventből, és még a web eventből is tudsz wish kiszedni. Szóval, hajrá! Meg lesz az a gannyú! I've left Kuching in charge of the fireworks show. If you're interested, why don't we pay her a visit? Akkor menjünk Kecsinghez. Gyere Kecsing, jövünk! És akkor ez lesz a kis story quest, ami hosszabb elvileg. Kaphatok egy perc-óra meghatározást, hogy nagyjából milyen hosszú ez a quest? És mindjárt hóforduló, és megint ki lehet venni az 5 wisht. Ja, amúgy tényleg. Ajdus, neked most minden azt akarja, hogy meglegyen az a gannyú. Daci! Köszönöm, hogy tudattad velem, hogy itt vagy. 3,5 nap. Validia, hogy remegve várja. Én lemondtam Jelmikóról. Nem is akartam, hogy kiviselni. We need to add a few more locations for launching fireworks. The show has to be visible all across Liyue, not just in the city. We celebrate Lantern Rite in Chingsa Village too, you know. But, Lady Kuching, what about... The budget is exactly what it's meant to be. Mennyire király lenne már, skacok, ha feltűnne csak így random Gyorsan akartam mondani a nevét. Inazumából a Csajci. Miért felejtettem el a nevét? Nem már! If you think the current budget will not suffice, then we'll simply have to apply for more funding from the Ministry of Civil Affairs and wait for their approval. Jaj Mia, igen, Jaj Mia. Szóval mennyire fán lenne, hogy felbukkan a Jaj Mia. The budget is there just to facilitate planning. We mustn't lose sight of our goal. Mustn't. Yes, Lady Kuching. Mustn't. And please remember, safety first. Ningang Traveler. És bal, nem bal. Are you here for the lantern, right? Your timing couldn't be any better. The preparations are almost complete. What are you working on catching? The positioning of the fireworks and double-checking the relevant facilities. It's all... Forgive my directness, but if I'm not mistaken, you could just as easily leave these tasks to your subordinates. You've already been working around the clock these past few days. I am sure a break would not be amiss. No, it's fine. Really, I can handle it. Please redraft our plans, make a summary report, and send it to the Ministry of Civil Affairs. I'm going into town to check the progress of the fireworks. As for you, traveler, you're our esteemed guest. Beszállunk a projektbe. Please take the opportunity to stay in Liyue Harbor and enjoy the fest. Pengyi, is everything clear? Please remember the tasks I've given. Yes, Lady Kuching. Don't worry. Don't worry. Good. Don't worry. Traveler. Be happy. Don't worry. Be happy. Don't worry. Be happy. Na, csináljuk csak tovább a questet. Neki viszont kell sétani. Lady Ningguang. And, Lady Kuching told me a great deal of information, and I have to write up the plans from scratch again. Oh, one moment. Here, traveler. This is a launch tube. Lady Kuching said you may be interested, so she had me keep one to give to you. Someone with good handicraft skills should be able to use this to design their very own fireworks. You should try it when you have the chance. Oké. Próbáltunk tűzijátékozni. A tűzijáték egy nagyon fontos dolog az életben. Ijeszgeti a madarakat, és amúgy nem valami jó cucc, de... Na, szép. Szóval csak azért használják az emberek, mert szép, de amúgy általában nem egy nagyon-nagyon fasz a dolog. És a tűzijátékozás általában a denevéreknek, a legtöbb madárnak, és úgy unblock a flórának elég sokat árt. Did you notice it too? Lady Kuching is a lot more outspoken than she used to be, and she seems a whole lot busier too. Ever since the Adepti left Leo Harbor in the hands of the mortals,
We Qixing have taken up the responsibility of leading the people. We have taken charge of many vital tasks in various sectors, and we are responsible for planning and organizing all sorts of affairs. That said, being in charge of everything inevitably takes its toll. Milyen menő amúgy már nyilván kaja. Jiangzhou was responsible for planning the lantern ride in former years, but her father is getting quite old now, so she transferred to another department this year. In the end, the lantern ride planning was left to Kuching and myself. Amúgy feltűnt skacok, hogy nincsen öreg karakter, aki szó szerint meg van öregedve, és van visionje. Szerintem ez a vision valami fiatalító essence-t ad a karaktereknek. Hogy ilyen actually öreg, szakállás, lassan mozog öreg bácsi, öreg néni karakter nincs. Ami teljesen fura a számomra. Bár általában akinek van visionje, ez ki is viseltő, szóval ugyanott járunk, ahogy nincs egy borostás, vagy akár egy szakállas, bajszos, bármilyen karakter, aki ki lehet viselni, ami számomra fura. She's worked several days without a break now. I'm concerned about the effects it may have in the long. Finding balance is an essential concept in League. I've tried talking to her, but you know how she is. She uses her wit to talk circles around it. Traveler, you are quite close to Kuching. Why don't you try talking to her? Maybe she'd listen to leave it on me. Oké. Akkor beszéljünk Kuchinggel, és győzzük meg, hogy segíthessünk neki. Ez most a fő küldetésünk. A Wishek előtt természetesen. Are you sure you can really persuade Kuching to take a break? Even Ningguang could decide. Semmi gond. Paimon megoldjuk. Kém. Paimon egy kém. Paimon Celestia küldte ide, és kémkedik neki. Én tudom. Nem vagyok összeesküvés elméletes, tudom. Valószínűleg kevesebben viselnének egy öreg emberre. Actually, ha jól adják elő a karaktert és egy kicsit öregebb, valószínűleg meg lehet győzni vele jó sok embert. Tudod, egy ilyen dzsiráiás attitűdöt képzelek el ilyenkor. És képzeld el Zsonglit szakállal, bazd meg! Nem, bajusszal! Nézzétek meg a videómnak a cover upját, ott Zsonglin bajusz van. Let's go, Steve! Oké. Let's go! Szóval akkor elmegyünk Zsonglihoz. Na és szétszedődött a quest? Jól gondolom? Ez is szétszedődött? Oké. Erre majd rájövünk magunktól. Yes, és akkor ez most szét lett tagolódva. A part 2 számunkra lokkolva van. A part 1 pedig quality rating reaches. És akkor ide tudok jönni. Oké, ezek most megjelentek a mappon, oda kell mennünk, ahol ezek megjelentek a mappon. Szóval nézzük, hol jelentek meg ezek a mappon. Sehol. Mert itt van egy csomó minden. Na várjátok, összezavarodtam. Vagy előbb még kell beszélnem Zsonglivel. Oké, csak hogy az egy random kilőhető dolog. Én ezt értem. Amikor ezt leplészelem. Jézusom, mi történt itt? Mi történt itt? Oké. Jó, smelteltem random dolgokat. És akkor ezekből kéne nagyobb best ratinget elérnem. Értem, szóval. Ezt túlhaladtam. Próbálj meg 2800-at elérni. Megértettem. Nincsen több staminám. Jó, nem volt több staminám. Oké, leblokkolt a Facebook temporálisan, mert túl sok képet néztem meg rövid idő alatt. Azt a rohadt. Ez jokey. 110-et kell jól beosztanom.
Magasságra nem kell sok. Oké. És akkor ez most mennyit fog benyomni? Ó, bazd meg! Aha, complete smelting. 2755. Na jó, akkor még egyszer. Meg lehet ezt csinálni. Lényeg az az, hogy ezt ebből keveset, 2 singlet, jó? Ide kell a közepes. Tökéletesség. Ide 3 10-es kell. Nem! Ennyi! Quality rating 3000! Ez az. Skacok, menni fog ez. Perfect quality. Valaki segítsen már Andorra, mert nem tud belépni a Twitch-ébe se. Jó, perfekt. Na, menjen a nagy. Ez tényleg nagy volt. Ezt elrontotta. Jó, figyelj, ezt elrontottuk. Confirm. Kilépek. Szóval akkor még egyszer. Ehhez mehet a legnagyobb. És utána mehet a... Mi a fasz? Jó, megint elrontottam. Szóval a legnagyobbat, hogyha megállítom, kibággol a faszba. Szóval mert a legnagyobb. Így. És ez mert egy 10-es. Egy 10-es. Bazd meg, jó. Elkurtam. Még egyszer. Kimókolom. Kimókolom, gyerekek. For the wishes. Bazd meg, hogyha nem azt küldöm rá, de akkor miért nem az megy rá? 22 energia. Ez hülye, geci, ez hülye. Ez hülye, bazd meg, ez szopat. Miért nem úgy mész? Akkor ráteszek 18-at, meg 18-at, és csókolom. Ennyi volt. 18, mentök 18, szerintem itt egy 14 elég. Faszt. Jó, 2 18-as kell, azt már tudjuk. 18, meg 18, így. Egy 18-as, meg egy 18-as, ennyi. Maradt mindenünk. Perfect quality, complete smelting, ennyi. Easy. Not yet unlocked. Get ready to launch. Jézus! Nem tudok belerakni még semmit. Ó, nem tudok belerakni semmit. Na mindegy. Majd gondolom a legvégén lehet így launcholni valahol. Viszont teljesítettem dolgokat megint az eventhez. Hú, ez egy mentális rollercoaster volt, hogy ezt megcsináltam, de kész van. Hogy actually ez volt az a része, amit meg tudtam csinálni. És gondolom a többi parthoz arra van szükség. Mi van G-nél? Ó, van egy csomó új cucc. Ez Prime-ot jelent, skacok. Oké. Mennyi Prime-ot adott? A 30-on kívül. És hol van ez a... Na igen. A kérdésem az az, hogy hol van a Wang Shou Funeral vállalkozás. Hogy hol vannak zsongliék? Mert biztos nem itt ezen a hegyen van. A Hutaónak van a hegye. Itt. Ez egy pin. Szóval biztos nem ott van. Egy kis segítséget kérheték, chat? Még itt a Wishek előtt szeretném folytatni a questet. Chat, please, segítsetek! Azt hiszem a village-ben van. Amúgy jó lenne, hogyha trackelni a questet. Kaptam valamit mailben.
Primo ömlik mindenhonnan. Quest. És akkor... Aha. The Mysterious Function. Oké, akkor most meg kell keresnem ezt a questet. Ez külön questként szétszette. The Mysterious Function. Szóval. The Mysterious Function Parlor. Ferry Quest. Az meg. Ne szívass már! Feljebb! Én beszarok, hogyha ti látjátok. Ó, itt van felette! Ott van felette egy hangya fasznyival! Hát én... Rage, geci! Bazd meg! What a passo! Seems like the old ways are the most reliable after all. Tao! Are you done preparing our promotional My apologies. I'm only about halfway through. Do you really think they'll be effective? Trust me, they're going to work wonders. This marketing strategy has been used by Wangsheng Funeral Parlor for generations. Okay, Tao megint marketinggel. And write down their commissions on blank wooden tiles. Then they squeeze those inside the parlor through the crack under the door. Okay. I fulfill the request written on each tile to make sure our clients are satisfied with the service, no matter if it's an obituary, cremation, or funeral that they seek. Although, it is a bit of a hassle with the constant back and forth. Ez egy régebbi quest, amit nem csináltál meg. You could burn them by the batch. No, Director, I'm not asking about the wooden tiles themselves, but about the special offer they advertise. Ó, ez hogy Tao-nak a story questjét én elkezdtem egyszer véletlenül, és most azt csináljuk. If we don't attract new clients, we'll be left with nothing, won't we? Akkor srácok, mindjárt visselek nektek, aztán folytatjuk Tao story questjét. Jó, hát a VOD-hoz kiemelem, hogy most zajlik Tao story questje, ami azt jelenti, hogy 2 óra 19 percnél. But the Millelith promptly removed them. Then I organized the Wangsheng Visitors Day, but no one showed up. Oh. Well, that doesn't come as a huge surprise. And finally, I discovered that the traditional ways are the most reliable after all. I took inspiration from the wisdom of priests. So now, I go from door to door looking for people and organizations willing to cooperate. Just like during our visit to the Adventurers Guild. That's what I mean by business development. The other method I'm trying is using the wooden tiles as coupons. Just by writing things like, buy one, get one free for the holder of this tile on them. Szegény Tao-nak olyan kis aranyos és jó ötletei vannak. Csak egy kicsit rossz bizniszben megy. What do they buy and what do they get? A solid and durable second home, of course. They may not need it right away, but they can be sure that when they do, it will still be as good as new. It won't start deteriorating before you finish doing so yourself. That's the Wangsheng Funeral Parlor quality guarantee. All right, Mung. Keep adding those special offers to the wooden tiles. The future of our business depends on it. Extra aranyos Tao amúgy, kacok. Oh, I Ez ilyen ultra mega You think cuki. that our special offer is not comprehensive enough, right? És olyan aranyos kis szeme van. It is true. Nagyon szeretem Tao-t. Benefits to the Adventurers Guild because they are a new client. But in doing so, I neglected my old clients. Let me do some market research. Wait here, my faithful assistants. I'll be back with you in a moment. It shouldn't take too long. Okay. We're not your assistants! Guess we got dragged into Nekem is az egyik kedvencem. Meg is értem miért. Let's look around while she's away. Pajmon, ne vásd! Na jó, skacok, akkor csináljuk mindjárt Tao-nak a questjét. Csak viszont előtte szeretném látni a chaten, mit jelent az, hogy visseljünk
Ajakát meg Klee-t szeretem még nagyon. Ajaka meg Klee mind a kettő nagyon cukik, én Klee-re viselni fogok. Szóval, hölgyeim és uraim, pörögjenek ezek a vissamóták, hogyha szeretnétek, hogy viseljünk. Lássuk, hogy mit lehet kihozni belőle. Pörögjön a csetel, akinek csak van vissamótája, pörgesses, kacok. Lássuk, mennyire tud bepörögni a chat. Pörögjenek ezek az emóták. Palidi elkezdte. 3 vist fogunk letolni zsonglén. Lehet ki fog jönni egy negyedik is. 100% 4 csillagoson van, aztán meglátjuk, hogy mi lesz tovább. Előre készültél? Várom a többieket is, hogy pörögjenek ezek az emóták. Pörögjön a csetskacok. Minden drága emótával rendelkező ember, kérem szépen pörgesse a csetet. Van ilyen, hogy gyorsan próbál kijelíteni a játékban, nem jön össze! Pörögjön a csetskacok, pörögjön. Nagyon-nagyon-nagyon királyul nyomjátok. Vagy nyomod Palidi. Nagyon nyomod Palidi. Csak így tovább Palidi. Menni fog. Pörögjön a chat Palidi. Imádom. Na jó, úgy néz ki, hogy ez a chat most csak Palidié. Palidi egyedül küzd a visseinkért. Nézzük. Nagyon kíváncsi vagyok, nem bírom tovább. 4 csillagos lesz. Méghozzá egy fegyver. Amúgy a Dragon's Bane-ben nagyon régóta szeretném, szóval nem is bánom. Jöhet a következő is. Gyerünk, zsongli! És ez is 3 csillagos lesz, szóval ezt így random elnyomom most gannyún. Gyerünk! Ha 5 csillagos lett volna, én összeszarom magam. Na, nem jött össze semmi belőle, csak egy Dragon's Bane, aki azt sem tudom, hogy kire jó. Ez micsoda? Oh! Friendship level 10 lett szukrósz! Szóval Dragon's Bane. Elgondolkodtató fegyver. Ezelőtt nem volt meg. Jézusom, mennyi fegyverem van. Azt hiszem, hogy ebből hányat tudnék már összevonni. Refinement rank 5. Goru fegyvere, ez az. Ez az, Goru. Ez az. Itt ezt fel tudom vonni még valamibe? Nem, ez biztos nem tudom. Lion's Roar sem tudom. De szóval nem tudom, ez a kard kire jó. Mert a Elemental Mastery base-eket akos, és Increase damage against opponents affected by Hydro or Pyro 20%-kal. Actually, amúgy ez jó lenne Hutaónak. Úgy hangzik, mint ami jó Hutaónak. De az Elemental Mastery miatt biztos nem jó Hutaónak. Csak a side effect miatt lett volna jó. Na. Akkor remekeljük magunkat tovább. És akkor még nézzük szét. Oké. Szegény Hutaónak a story questjét így csináljuk meg ilyen random. Well, I wouldn't get too curious if I were you. The director is tactful when it comes to what should her. Randy. Tactful. Keep going. Let's go find Hu Tao. Na, Hutao el se vesztél, itt vagyunk. Right at Wangsheng Funeral Parlor bumper sale. Buy one, get one free. Buy two, get 3 free. More for your Mora. Hallod, Hutao, azért rossz biznisz. Better than all that lifeless brochure stuff. We want people to feel warm. But director, isn't lifeless the name of the game in this industry? That's old hat. We're opening up new ground. Why does Wangsheng Funeral Parlor need to open up? Poor guy's giving up. Right, we should get going. I am not letting you get this escape. Hutao megtörte. Én megyek, Randy, cool, szia, szép álmokat. Amúgy Hutaónak azt hiszem a legjobb stuff of Homo után. Wow! Who else? Do you see anyone else around here? Oh, well, you probably wouldn't see them if there was. Actually, tényleg. Szia, Korkú, köszönöm szépen, hogy itt voltál. Majd a többit visszanézheted a Volt csatornán. Just a joke. Story, everything. Everything you see is everything that's present. For the moment, at least. Comforting. Lighten up. The way I see it, people make death scarier than it really is. What people truly fear about departing this world is suffering and regret.
To deal with the trauma, they let their imaginations run wild with notions of ghosts. Oh, baseless fantasies. What we've ended up with is a topic that people are morbidly afraid of talking about. If I don't broach the subject, then Wangsheng Funeral Parlor won't be long for this world. But I've seen a ghost. More approachable and appeasable than you'd imagined? I wouldn't say that. Paimon is egy elég szellem, basz meg lebeg. Say at least it didn't hurt us. És van egy kelt a csomó a melkasán. Csak mellé kell rakni szingsót, és jelentős erőt fog képviselni az elementár reakcióval. Ezt figyelembe veszem, Palidi, és átbildelem a Hutáót akkor erre a staffra. Megnézzét kérlek nekem, hogy Xiaónak mi a legjobb a saját fegyvere vagy a Staff of Home után? Simply put, for those unable to see the border, they're best kept as far away from it as possible. So for ordinary folks, the best case scenario is ignorance of all matters concerning spirits in the afterlife, or even better, a belief that none of it. Then you really don't have any excuse for spooking Cica! the heck Ott a háttérben a cica! Ott a háttérben a cica! Pipe! Cica! You make it sound so abominable. Deathmatch az a legjobb 4 csillagos neki. Az nem a Battle Pass-es. Never mind. If you stick by me, everything will become alright. Let's get going. Follow me. Director, wait. Micsába. Ez megvan. Big G? Who's that? I've been in a Never heard that name. Oh, nothing. Just something Mung's been pleading with me to take care of. Should be Nova megyünk. to visit an important... Oké, akkor átmegyünk ide szembe. Ahogy nem bánom, most nagyon van kedvem questezni, szóval Tao Story questje, és ez csak egy ilyen... Halljak meg egy másodpercre, azt hittem, hogy Geralt áll itt. Valamiért annyira Geralt feelingem lett, hogy egy pillanatig azt hittem, hogy tényleg ő állott. Hey, Big G, I'm here. Itt Wu. De most komolyan azt hittem, hogy Geralt az. Hello, I'm Hu Tao, director of the Wangsheng... Okay, so why would someone from Wangsheng Funeral Parlor be looking for me? Nothing major. How are you feeling these days? Any aches or pains? Mi a You fasz? shouldn't ignore them, by the way. Very often they're an omen of something terminal. When we're healthy, it's easy to forget the crushing fragility of life. So, aches and pains, best to keep an eye on them. What are you getting at? I'm in great health and enjoying life very much, thank you. Go and find some other poor soul. Szegény Tao csak próbál klienseket szerezni, de figyelj! Van egy lándzsám! What's wrong with a few earnest health tips? Hyman thinks it's because they're coming from the director of a funeral parlor. Ez nagyon lák volt, hogy nem a földbe vágódtam. Xiao, this is your event. Ezt oda lebasztam, bazd meg, azt azóta is ott van. Hát elég nehezen fogok oda jutni, hogy a többitől kikeverjem, olyan tökéletesen, hogyha még Tao Story questjét kell csinálnom. Amúgy kb. Mennyire hosszú ez a Tao Story quest? Annyira nem. Sejtéseim szerint. And you are? Hello there. Would you be interested in understanding a bit about our services at the Wangsheng Funeral? Wangsheng Funeral Parlor. Not me. So you're out here looking for new customers? Don't you think this might be a bit of a crass way of going about it? Hardly. Isn't this the fashion these days? Bring the service to the customer and all that. I'm not sure it's every service that falls into... Anyway, please bother someone else if you don't. Don't mind. Én nem mindolom érte. Na, menjünk a kövi emberhez. Amúgy lesz egyáltalán valaki, aki azt mondja Utaónak, hogy ha akarja, igénybe akarja venni a szolgálatait? know your face. Don't apologize. Get to know us. We've got a new sale going. Ever hear the saying, out with the old, in with the new? Huh? Well, going out with a bang is the best way to start off in style on the other side. If you keep talking like this, I'll have to call the Millilith. No. Yeah. Okay, relax. But Wangsheng Funeral Parlor awaits your distinguished patronage. Szegény. Don't give up, do you? Are you trying to make me feel better? Well, thank you.
seems you understand me far better than most people. Not really. This is just getting really uncomfortable. Hallod, Pajman, leruglak onnan a levegőből, és pörgőcsavaró rugásban fogsz bele torkolni a betonba, geci, nem mondj ilyet. Business development? Is that what you see? Surely you don't think all that was business development. Then what was it exactly? Traumatization for its own sake? Hallod, Pajman, nagyon-nagyon közel állsz ahhoz, hogy belebasszalak a földbe. Nagyon közel, ennyire állsz tőle. Development ended after the discussion with the adventure. I was helping to find somebody for Mung. You remember Big G? As it turns out, the Big G that Mung is looking for is a ghost adrift in the mortal realm. The three we saw just now were all people I suspected of being followed by Big G. Most te XD-zetek, tényleg belevágnám Pajmont a földbe, hogy ilyeneket mond, hallod? Presence of anything otherworld. So we just had a quick chat, and I left it at that. If that was stopping for a quick chat? Didn't you say so? Paimon thought you had some kind of sixth sense for, people... Huh? Hallod, Pajmon még mindig közel állsz, hogy belebasztalak a földbe, de most még bele is akarlak. Érzem a késztetést. Seriously hoping that the director of the Wangsheng funeral parlor was going to start healing people. Paimon was trying to subtly imply that... Oh, never mind. Never mind. Paimon wouldn't know how to explain subtlety in a way you'd... Attól még belebasztalak a földbe, Pajmon. Eléggé megsértődtem most rád. This Big G matter is very closely linked to Mung. Ha Pajmont kb. A gerincénél hátba rugod, és a lebegését tekintve, hogy jobbra-balra mozog, akkor egy teljes íves lendülettel átrepülve valahol ott landolna a földbe, geci. Szívesen megnézném. Yeah. Ha kapnék amúgy egy quest partot, ahol Hutao nincs jelen, csak én beszélnék valakivel, akkor azt hiszem folytatódna automatikusan a story questem. Mert akkor Hutao nem lenne lefoglalva a questemhez. De mivel valószínűleg az összes story pillanatban Hutao is ott van, ezért ezt nem tudom megoldani. Mung, I'm back. I see. Well, I'm just sorry for the trouble. Who is this Big G anyway? I guess I should start at the beginning. My home was in the vicinity of Wulong Hill. Oké, közben olvasom gyorsabban, hogy pörgessem nektek. We were the best of friends. Ha? Inseparable, really. But one day, I've never forgotten. Nem tudom, gyerekek, amúgy ajdus, hogy nem haragudott meg Pajmonra, amikor itt basztatja Hutaót. I often return to Wulong, but recently, after one such visit, I started to feel strange. No, every night Big G now, appears in my... I can't help but wonder, did I just perhaps... I don't have proof, but I can't stop worrying I get more access. How would I ever come to terms with my childhood Haderjük a sztorit szépen, azt mondjad neki, mert... Oké, elég tartalmas lesz, úgy érzem ez a ma este történet szempontjából, mert hogy elég sok minden várt ránk, amit nagyon régóta nem csináltam meg, és már rohadtul itt volt az ideje, hogy meg legyen csinálva, szóval most meg lesz csinálva. And in fact, what Mung has said is entirely plausible. Spirits on occasion do find a way into our world, but as for evil spirits, I think you're scaring yourself. Even I have only encountered malevolent forces. But are you sure there's no danger? I couldn't bear for him to go around. You see what I mean? Look at the state of him. Most mi voltunk ekonomiában, ami elvileg a túlvilág, szóval nem nagy cucc. Today were also Mung's childhood friends. I thought there was a good chance Big G might have hidden among them. Na nézzük. Childhood friends? Sorry, excuse me. Is this Wangsheng funeral parlor? De csúnyán néz. Jeez, az a nézés Hutaónál, az a lelketlen, dühös nézés. My name's Luo Chung. I've had this awful feeling recently, like something's staring at me. Some of my friends and I went to Wulong Hill the other day on a dare. After I returned home, I fell ill. I've been having recurring nightmares, but the doctors can't find anything wrong with me. I think that it's a curse, right? I've been cursed by a Say no more. There's no doubt it's a demonic curse, all right, and a serious one at that. You believe so too?
that it's just like they say in the tales of De menő, felkapcsolta közben a lámpáska háttérben. fell in the Archon War return to cast their evil curses upon mortal, and if the curse isn't lifted, it will burn through the body, laying waste to flesh and bone. Oh, what a wretch! The symptoms I'm having are just like those described in the tales. Wulong Hill? No, I don't think it was curse. It was probably just Hold your BG. horses, both of you. Érdekes, érdekes. Összefűlnek a szálak. Shonen feelingek. Is that exactly what you like to do, though? Wangsheng Funeral Parlor specializes in demonic stuff like this, right? Help me. Cica, ott mosakszik áttérben a kék szemű fehér cica. All right. Tita. Don't panic. Leave it to me. You've come to the right person. Tita. However, in order to lift the curse, you need a suitable location. And come with me, my trusty assistants. I'm going to need your Na help. és most ki akart majd, hogy nem vagyok asszisztens. Help him make the preparations first. When you're ready, come and find me. Once we've finished with this, we'll get back to the big G matter. Annyira menők Hutao gyűrűjei, annyira, de annyira királyak. Right. Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Go to the exorcism site. Várjátok, ez kicsit messze lesz. Hú, de kurva messze van, jó, teleportálunk ide fel. 300 méter a játékban se annyira hú, de nagy távolság. Actually a valóságban se az, de azért 300 méter, az 300. Cseszlet méter. Nincs láda se semmi, csak így elszlájdolok felettük, úgy. Hogy lövöldöznek Utánam baszott egy követ a levegőben, hát én leszopom magam. Gyerünk! Superhero landing! Superhero landing. Árt a térdek és a bokának. Ó, megvizsgáltuk a lélány cuccot. No ritual at all. We just need to kill some time. Wait, you didn't take all that vengeful God's curse stuff seriously, did you? So why are we You here? saw those two. One thinks he's been cursed, and the other one believes his friend's turned into an evil spirit. Now you see why I believe that ordinary folks should be kept in the... I've seen too many people lose their senses on account of things like this. If you want to calm them down, you need to convince them with something tangible. Szóval Hutao az, aki a háttérben rendezgeti a szálakat, és senki nem fosson attól, hogy léteznek démonok, vagy meg van átkozva, vagy meg van mókolva a világ. Háttérben rendezgeti a dolgokat, basszus. Boogeyman! Sounds like that might work. Isn't it better to tell people the truth? You're onto something. After all, we're only afraid because you can't guarantee that telling an ignorant person the truth will improve the situation. Ja, amúgy actually ezt mondja neked, hogy hazud! Csicska! Csicskadász! Hazudsz! Menj innen! Takarodj! Hazug! És ennyivel le van tudva általában. Easy. Ha elég hülye Nem tudok miről beszélni, megszólalt a jakságról. Én elhallgattam. They once fought against the ancient gods. They fought brilliantly in a battle that engulfed the whole world in darkness. Although the gods were defeated in the end, their resentment persevered. That resentment turned into a pestilence spreading amongst the ordinary folk. Hysteric people mistook it for the curse of the gods. The plague took the lives of many, which only furthered its spread, as the dead were a breeding ground for the disease. Then someone discovered how to prevent it from spreading, purify the air, and burn the bodies of the deceased. The pioneers of these practices were, you guessed it, the founders of the Wangsheng funeral. I didn't see that coming. Yes. Anyway, it took many years, but eventually the plague was completely eradicated. We've dealt with similar phenomena multiple times throughout the ages. Each time we successfully restored the balance between life and death. To sum it up, we are gatekeepers, guarding the border for the sake of both the living and the dead. It was, you mean by guarding the border? So when I say this curse is just a figment of the imagination, I Na jó, most le lettem nyűgözve. Abszolút le lettem nyűgözve, skacok. Telling people that the ancient plagues were real, or it would incite panic.
Nagyon lettem nyűgözve. More and get ready for the show. This leyline monolith will make for a really great prop. Monolit. Ez a monolit, nem tudom, aki látta a Witcher második évadát, akkor a monolit szótól feláll a hátán a szőr. Nekem most per pillanat pont ez történt. We just finished our preparations. Now, look here. This device is used to drive away evil spirits. It'll absorb the curse inside you and monolit erre van használva? Mondjuk én kételkedem benne. But don't worry. The traveler here is a seasoned warrior and will assure our safety. Egy évszakos harcos. Ez a seasoned warrior. Ez olyan vicces hangzik. Bocsánat. Right. I forgot to tell you. Will that really solve my problem? Trust the director. She might look like a weirdo, but she's serious about everything she does. How can you call me a weirdo? I mean, wouldn't you say it's more charmingly naive or disarmingly? All right, let's get down to business. My glamorous assistant, please Wisheket. Ez kurva jó. Na. Aktiváltam a monolitot. Aztán pofán lettek baszva. Absorption test. I'm counting on you. Nyugodtan, nyomjad. 61 HP-d van. Xiao, mit nagyoskodsz? Na most, Xiao. Gyere. Ha már úgyis démonokról volt szó. Meg jaksáról. Ennyi. Did the curse leave you? Yes, I feel more invigorated than ever before. I can't express how grateful I am for your and the traveler's help. If it hadn't been for you, the curse would have taken my life. Oh my god. In which case, I guess now I can tell you. Manipulátor lettem. Hello. Hello. This exorcism device. Amikor manipulálod az emberek érzéseit és a gondolatait, és actually a mentális és amúgy fizikai egészségüket azzal, hogy megölsz néhány hilicsört. Szomorú, maybe inkább. And those were real monsters, not a manifestation of your curse. So riddle me this. If I didn't do anything to lift the curse, then what's the cause of your sudden recovery? Nem tudom mi a... Wasn't real? Why was I sick? Yeah. Well, you caught a cold, ate something bad, or just scared yourself sick. It's anyone's guess. But I'm the last option. Wouldn't be the first time. How unexpected. I also didn't expect that, but... Thank you. Don't mention it. I found a way to deal with your fears this time, but I can't do it over and over again. So human life is short. Enjoy it while it lasts. Wow. What a weird things to say. I shall sorry for troubling you, okay? Relieved to see that it wasn't Big G's doing. However, unless he crosses the border, there will be no end to his end, since we are done with the matter at hand. Nem Big G amúgy a szellem a Hutaónak? I believe ez túl egy spoiler lenne? He found us. Big G? Mi a fasz? I didn't mean to bother you. This is Big G. Well, he is a spirit. It's quite normal that he looks just like he did when he left this world. That's not what Paimon imagined when Paimon first heard az a the csúnya name Big nézés! G. Azért Hutaó egy falhoz borúgná, bazd meg Paimont. Funeral parlor. We have... Let's do! Kész a quest? Oké, és most hogy tovább? Most már engedi akkor a story questet? Oké, és akkor most már engedi ezt. Na, meg kellett csinálnom a nagy részét. Amúgy most már kíváncsi vagyok, szóval lehet be is fejezzük. Bár szerintem az egy következő live-ban lesz. Most amit biztos, hogy most megcsinálok, és az az, hogy elmegyünk ide. Beszélünk Zsonglival, hogy hogyan győzzük meg Kecsinget. Azért a Geowarkonnak csak menni fog. És mindjárt valaki, miért spoilerizted lesz nekem? Mi az, hogy jön a Geowarkon? Hello. How may I help you?
We're looking for your consultant, Zhongli. Yes. Well, I'm afraid he is out with the director? The director said that they were going for a walk. If you prefer, you could go look for them at third round. I've heard the director often goes there to do, Promotion. Wow. Promotion. Promotions. A sajtos rizs puffant csak 200 forint a baloldali polcon. Hamarosan el fog fogyni, és ismételten találkozunk karakterekkel. Zsongli, Hutao és... Yum, yum, yum. Nem Xinyan akarok mondani, Xinyan. Xinyan. Not another Nem bite. Xinyan. Nem Xinyan. Go ba! To you, Xiangling. Xiangling, oké. Xinyan meg Xianglinget nagyon gyakran keverem. The flavor is just to die for. Huh? That's my signature dipping sauce. I knew it would taste Tempered Jueyun chili powder mixed with Jézusom, garlic paste and elment az chopped életkedvem, hogy Zsongli scallions, megszólalt. seasoned with Szóval salt, szerint elkezdte vinegar, and mulatkozni. soy sauce, Egy az egyben before abban a szett finally sizzling in pillanatban. hot oil. This recipe may seem a bit crude, but is entirely hinged on the precise balancing of flavors and seasonings by the chef. Everything must be balanced It just is right. the consummate mastery of this balance that turns a humble dish into an... Oh, that's quite the compliment. I'm flattered. Thank you, Mr. Zhongli. Mr. Zhongli. Mr. fucking Geo Aircon. Air condition. But you certainly take the prize, Mr. Zhongli. You are too kind, Director. Your eloquence is... Famous. Infamous. In Infamous. What's that? Oh, would you like to order something, Guoba? Oh, please, by all means, it's my treat. I'll just open a tab under Xiangling. Gyerünk. Hey, are you guys talking about tasty food again? Na, és akkor becsatlakozunk mi is a kis beszélgetésbe. It's the traveler in Paimon. What brings you to this side of town? Hold on, let me take a wild guess. Yes. Oh, Lantern, right? Isn't it pretty obvious? Anybody could have oh guessed. yeah, come on. Can't you take a joke? You came at the perfect time. I was just letting everyone try my latest dip. The owner of Third Round Knockout says it's, well, a real knockout. Mr. Zhongli and Hu Tao seem to like it too. Let's to let people the taste test. How about it, you two? Would you like to have a taste? Huh. Don't have to ask Paimon twice. Or Thank you, but we are here to see Mr. Zhongli. You mean we're not gonna try any? No. Aw, We meet again, traveler. I trust your journey is going well? Not bad, we've learned a lot along the way. Wow, actually, amúgy ez annyira úgy lenne, hogy egy kis arkon rész legyen, pedig nem az. Come És ez on. annyira fura. Why are you looking for our good consultant? Random, XD, XD, XD. Baldi, egy kicsit bővebben fejtsd már ki a véleményed. We only tried Xiangling. Essenciális deviromium. business? What kind of business would the Wangsheng funeral parlor possibly? Even during the most Egyébként néha tök jó sztorik vannak az eventekben, amúgy igen. Natural course, does it not? Például Góba sztoria. So surprising. But there isn't a need to be alarmed. It's just a nice day today. And I thought we could go for a walk while doing a little promotion for our business. Oh, you should go ahead and chat away. Xiangling and I will go have some tea with the boss over there. Oh, Zhongli, please come get me when you're through here. Of course. I'll see you later, Director. Director. See you later. Now then, traveler. What brings you to see me today? Well, long story short, catching Zhongli témát elmeséljük neki. Yes. The Yuhang is honest, intelligent, and most diligent. She is capable of shouldering responsibilities that few others could. But everything has a balance, and one's health must certainly weigh in. Is there any way we can help her? Yeah, everyone knows you're super knowledgeable. Paimon Betsy would listen to someone like you. If I were still the mighty Rex Lapis, I might be able to help her see reason. But alas, I'm now nobody but an ordinary consultant. My words no longer carry the same weight as they once did. Besides, I am by no means close to the Yuhang. Taking the liberty to lecture her,
may just as easily produce the opposite of the desired effect. Oh, You're right, then what should we do? Could take a more subtle, indirect approach, such as telling a story that resonates with her, containing your message conveyed within it. Such a story can be achieved by referencing topics from her daily life. The story could prove even more effective if you weave in something about someone close to her. Let's go speak with others who are familiar with catching. I knew you'd understand what to do. Well done, traveler. Collect some source materials for your story. Of course, I can always provide you with my advice, if needed. Once we have formulated the plot, you can tell the story to the Yuhang. You are on amiable terms with the Yuhang, which makes you the natural candidate. Kandidát vagyok, naturális kandidante vagyok. Inazuma előtti Kli anyukás event például sajnálom azt, aki lemaradt róla, ott a kawaii faktor az egetverdes, de én például akkor még nem is játszottam. Greetings, everyone. I hope I'm not intruding. Nope. Catching! Tökéletes pillanatban érkeztek! Mr. Zhongli, I didn't expect to see you here. Thank you for all your assistance during the rite of parting. You are most welcome, Yuhang. It was the least I could do. What are you doing here, catching? Why? And what's with your strange expression? Oh, I see. My apologies. I appear to have interrupted your conversation with Mr. Zhongli. No, not at all. Are you here looking for us? Yes. I was going to ask you to introduce me to the Adepti. I thought that it would be fitting to send them some festive gifts. On behalf of the Liyue Qixing. But didn't you meet them when we were fighting to defend Liyue Harbor? You could just as easily go and find them in Juyun cars. Yes, but we only met briefly Tök on that aranyos. single occasion. Nagyon-nagyon aranyos. The Adepti may have already forgotten about me. Imádom, amilyen aranyos tud az egész lenni. Which is why I thought it would be more appropriate to ask you to introduce me first. Sure, no problem. You even have to run around delivering gifts in person. It sure doesn't seem easy to be fishing. Well, glad to help you. Thank you, traveler. Let me go and prepare the gifts. I'm sorry to make you run errands with me during our big festival. I promise to make this quick, and I'll be sure to get you back in time to enjoy the fireworks show. Great, then we go watch the fireworks together. Hoppa! Hoppa! Catching is lefagyott. Komolyan így mindenki ennyire szimpeli a Traveler-t, amúgy kacok? Mr. Zhongli, the fireworks show will be particularly exciting this year. Please, don't miss it. Ah, yes. Thank you for... I should be going now. Traveler, please come find me at the jade chamber once you're ready. Small vision. Nem is számít. Nem, mint hogyha nem ő dobálná másoknak is a visionjét. De és azért jól megbámulják a segét. Azért az ilyen mennyire ki volt emelve, hogy megbámulják hátulról, bazd meg. És ártatlan játék, ugyebár. Nyilván férfias reakciót vált ki, még akár Pajmonból is, hogyha elsétál catching. Why, thank you. Please. Don't forget our earlier conversation. Once you've collected enough story material, we can meet here again and discuss. Oké. Szóval majd egyszer vissza kell jönnünk vele beszélgetni. És kész a quest. És itt tudok vele random beszélgetni? Oké. Ez valamit feltételez nekünk. Várjak holnap 8 és 12-ig. Átpörgettük. Várjuk ezt az éjszakát. Annyira szép az egész mechanika, hogy meg van csinálva. Ahogy Palidi, így programozás ügyileg mennyire nehéz egy ilyen óra mechanikát összehozni, és egy ilyen éjszaka-nappal átkötést megcsinálni? Jade chamber ugrás lehet majd látni, fejeket felkészül. Bazd meg, le akartam innen ugrani. Maga az órát nem nehéz, és azt, hogy közben, és hogy ténylegesen mozgassa az időt közben, azt már mennyire nehéz. Oh, that reminds me. I've also prepared some launch tubes made by Pengyi.
I hope the Adepti will like them. Is there anything else I should bring? I think that should be everything. Good. In that case, let's first pay Madame Ping a visit in the city before Okay. Madame Ping. Egy ideig ajdáig azzal szopadtak, hogy Madame Ping a Geoarkon. Egyszer el is hittem. Egy pillanatig. A Jonesing Terrace az hol a picsában van már? Ez nem itt van. Azt, hogy a háttérben mozogjon az ég, valószínűleg az se nehéz, mert általában ezt a játékmotorok alapból tudják, és nem a fejlesztők dolga lefejleszteni. Így már mindent értek. Így egy kicsit meg van könnyítve a világnézetük, az életük. Jó, és akkor most hova a fenébe kellene mennem? Micsoda? Mi van? Ki foglalt a questhez? Azt mondod, hogy Madame Ping foglalt a questhez, és Madame Ping foglalt a questhez. Ó, hogy azt a jó büdös kurva életit. Madame Ping foglalt a questhez. Így nem tudom elvinni neki a cuccot. Mert ő foglalt, bazd meg. Komolyan. És akkor most actually fel kell mennem, és megcsinálom Madame Pingnek a questjét, mert ő foglalt volt a questhez. Oké, egy kis Tao Story quest, Madame Ping quest. Na ez viszont ne haragudjatok, ez nem érdekel. Vele nem szeretem a beszélgetéseket. Kell majd neki hozni valamit. Biztos vagyok benne, hogy kell neki hozni valamit. A játékot csinálni nem annyira nehéz technikai értelemben, mivel a mai játékmotorok már nagyon sokat tudnak, akkor sokkal nehezebb a dolog, ha te írod meg a játékmotort, vagy az alapon módosítanod kell valamiért, vagy felülírni valamit benne. Aha. Értened kell. You know, having lots of clients is a good... I'm sure it is, but... You'd be surprised. Ó, és akkor ez már a mi questünk, meg is érkezünk, Jánpe is csatlakozott a questhez. Happy Lantern Ride! Happy Lantern to see you again, Madame Ping. How are you? Dear, well, look who's here. I'm so glad. Hello, traveler. Long time no see. Oh, and Lady Kuching is here too. The Kuching has prepared some small gifts for you to celebrate this festive occasion. There are some seasonal goods, 2 bolts of fine silk, and some exotic flower seeds, which I picked specifically for you. I brought all the lighter gifts with me, but the silks are still on the way. I just submitted them for delivery, so I'm sure they'll arrive. And please, accept our humble gift. Láttam, hogy elmentél, kisköcsög, hova mész? Wow, those gifts sound marvelous. Please be sure to tag to the Sishing. Yes, how very nice of you. I'm sure the flowers will be... Please, enjoy them. We intend to visit the other Adepti. I presume you mean Cloud Retainer and the others? Yes, they should be over in Jueyun. By the way, I've heard that you designed all the street decorations yourself, Kuching. You the decoration of the city so beautifully. Yet, you don't... Yanfei really enjoys spending time at the festival. You'll find her wandering around there. Come on, Granny. I wasn't wandering around. I was providing essential consultation to my clients. Oh, is that Tetszik a leírás változtatása. Holding consultations with clients while you stood in front of the grilled tiger fish stand. As a matter of fact, I was helping them calculate the prices. It's not easy, you know. I had to check a lot of different items. So you're working during Lantern Rite too? Right. There are no holidays in my line of work. I have to be ready whenever my client... That sounds exhausting. I can't imagine a life without holidays. Well, though there are no set holidays, I do get to decide on my own schedule. Annyira menő a bakkancsa amúgy Yanfeinek. Otherwise, I would always look exhausted in front of potential clients. It'd be hard to land new cases after leaving it. Besides, what's the saying? És az ő szeme is nagyon szépen ki van dolgozva, a Wishketok. Have you been to the festival yet, Kuching? I was there many times when I was supervising the festival construction. I was planning to go after I finished my work, but the work keeps piling up.
I ended up completely forgot about it. Let's go together once you finished with your work. Yes, I should take the opportunity to show Round the you around time. while you're here. Mögés. But first, we should head to Joyun Karst. If you'll excuse us, Madam Ping. Na, akkor most a Cloud Retainer következik, hogy jól értettem ki a csodálatos szavakból. The Cloud Retainer. Oh, why don't we... Ja, jó, most kell hagynom, hogy beszéljenek. She usually stays inside her abode, so she'll be super easy to find. All right, Cloud Retainer it is. Oké, bejelölt végre a questet? Nem jelöli be a questet. De ez annyira morzsoló amúgy, amikor nem jelöli be. And adaptive summons, please complete it first. Nem már! Jaj, jó. Még egy quest, amit valamilyen csodálatos úton, módon nem csináltam meg. Így hát tökéletesen ismételten még egy questet hozzá kell tennünk az egészhez. De úgy érzem, hogy elég sok lülyés questtel leszek ma estére készen, hiszen már magához ahhoz, hogy az eventhez hozzá tudjak férni, meg kell csinálnom a nagy részét. Bár a Cloud Retainer elég evidens, hogy a saját kis helyén lesz. Adaptáljál adaptájhoz, Xiaót is meg kell majd hívnunk amúgy. Azt a részt várom a legjobban. Elérkeztem. Confirm. Itt emlékszem, hogy meg kellett ezt neki főzni, aztán valamiért elfelejtettem, és elmentem innen. Has the Ministry of Civil Affairs simply run out of work? Well, with Lantern Rite just around the corner, I decided it was a good time to take leave and pay you a visit. But, where are Mooncarver and Mountain Shaper? Ganyu! Don't even get one. Oh, is that not the Traveler and the Yuhung too? Happy Lantern Rite, everybody! Greetings, Venerable Adeptus. And greetings, Ganyu. Ugyanaz! Lady Kutching. Ne ítéld el Ganyút! Yuhung of the Chising. Here. Most courteous of you to travel hither and pay your respects. It's the festive season, and on behalf of the Chising, I'd like to give you As the governing body of Liyue, the Chising must be busy with a myriad of affairs. You still take time to visit the mountains. What an amusing cylindrical device. I wonder what that could be. This is a new type of firework which has been modified by the Ministry of Civil Affairs. I've heard that you are fond of gadgets, so I've brought one for your amusement. Cloud Retainer. Although she is not outwardly opposed to it, maybe she thinks humans are still too young to handle it. No matter which time our strength will become approved enough before ezek a gondolatai. Good thing I came prepared. Cloud Retainer has a great Na nézzük. said that Cloud Retainer is very picky about food, so I made sure not to bring any snacks to avoid upsetting her. I've given everything thorough. Na nézzük. Whoever would have thought? Over interesting. It is intricate with ingenious design. And yes, judging from Cloud Retainer's expression, it seems this gift was a success. Very good. One shall gladly accept this device. One surmises from Ganyu's words that you also wish to see Mooncarver and Mountain. Oh, are they not home? You want to see them? Mooncarver has been most anxious to see how Liyue Harbor fares, but the agreement was clear. Liyue is now in the hands of the Chising, and he cannot simply roam into the city and begin supervising others' work as he pleases. So one tried to persuade him otherwise, proposing that if he could not be placated, he could go to the city disguised as a human and take a brief look around. Alas, he is too stubborn. Thereafter he left, claiming to have gone traveling. He has not returned since. Mountain Shaper, however, is more open-minded. But he said he wished to look for something new with which to defend the tranquility of his... He told one that he was leaving in search of treasures, and one has not heard from him since. Wait,
Surely this is not a case of two old coots in cahoots. Azt sértettem ebből, de nagyon jó. What's everybody doing here? Megtudjuk, hogy hová jutunk innen ki. This voice. Is it Shenhe? Hol van Shenhe? So Shenhe's here too. Is she also here to visit Cloud Retainer? Is she the one that you mentioned before? Hello, everyone. Shenhe. Shenhe, this is Ganyu. You have most likely heard of her. Zöldcsillagos kaja. Érted? Hello. I'm Ganyu. I work at Yujing Terrace. I've heard that you returned to Liyue Harbor recently, so if you need anything, please feel free to come to me. I will. Thank I you. brought some food from the city. I I heard heard that doing during Lantern Lantern Rite Rite, people is people in Liyue. Liyue bring food to share with their friends. So here So I here I am. am. I made a point of not bringing any food offerings. Is it going? Oh, and you even brought food for those two old fossils. That's right. Beszarok. After barely a few days in the city, you have learned so much. Thank you for these those. delectable edibles, Shenhe. Everyone, you shall all be staying in Liyue Harbor in the future. One should like to think that you will all look out for each Oké, nem other. mondok semmit. Is that understood? Will do. Milyen sokan vagyunk amúgy itt? Yes, understood. This place is much livelier than I'd imagined. Sounds like it's time we change the topic. Speaking of which, have you seen The Xiao? conqueror of demons? One has not seen him of... Well, Ez pedig Xiao az elég keményen kapcsolódik a Lanternekhez, ezért elég furcsa, hogy nincs itt. One is the only adeptus who has elected to remain in Jueyun Karst for the festival. Had Ganyu not come to visit, one would likely have stayed firmly put in one's abode to resume research. I didn't mean to interrupt you. Please accept my profuse apology. Why the sudden solemnity? Alig várom, hogy ő meg legyen csinálva emberként. Nagyon-nagyon kíváncsiak, hogy ő milyen emberként. You did so love to scurry around the place while one's attention was monopolized by mechanisms. You were especially drawn to a certain implement. Huh? Oh no, here she goes again. Disco spell. Oh, I'm sorry, Cloud Retainer. I just remembered there's something I must attend to. I should be Kurva jó. going. Szétadom. Why the Imádom. sudden haste? With the Yuhang present, why not settle this matter here and now? Nem tudom miért nem csinál ilyet. Nem is tudom. No. It's It's something very important. In fact, I must see Lady Ningguang about this A immediately. matter so pressing that you must find Ningguang and... Yes. Ningguang and I have different scopes of work, you see, and Ganyu has to report to both of us. Lady Keqing is trying to help me. Yes, that's right. I'm I'm very sorry, everyone. I will take my leave. You can take your leave, little Ganyu. Huh. Gone already. The This child. She has always been One can sympathize, however. It is no simple thing to be a secretary. Nearly No. every matter in Liyue Harbor, momentous or trivial, passes through Ganyu's diligent hand. But even as an adeptus, she must never neglect her own health, lest she fall prone to exhaustion. Ganyu is an assiduous worker, apt to foregoing food and rest once she is busy. Please make sure she eats and sleeps properly whenever you see her. I will. Mégis mamisan megvédi. Tök aranyos tőle. The Yuhang, reliable. It was indeed a wise decision to leave Liyue Harbor. We will certainly strive to live up to your expectations. As for these edibles, they do look. You may leave them here. Shenhe shall bring these into one's abode, and one shall pass them on to Moon Carver and Mountain. This firework has an intriguing design. One must conduct a thorough study of it. And one Nekem most erre a also wants to hear Firework-kal what Jinxnek Shenhe az has learned ultia in jutott Liyue eszembe, és Harbor. elég kitüremködő robbanási I have lehetősége. many interesting stories to tell. Let us chat while one scrutinizes this device. Yeah, don't you rest during the holidays?
One has long been living secluded in the mountains. Rest is crucial. If one is too devoted to one's research and falls ill, one shall be in no fit state to... Is it really that important to test? Of course. As one sows, so do they reap. Remélem Xiao azért nem fog nekünk ennyit mesélni. Okay, yet forget to test the outcome. That would be akin to a chef who never tries. It is unwise to put the cart before. Enough idle chatter, everyone. One must go and continue one's research. Yes. Na, let's go. Akkor keressük meg, skacok, Xiaót, mert valószínűleg ő lesz a következő, ma a másik kettő nem jön el. Vagy már ott van. Cloud Retainer sure does know a lot about gadgets and cooking. She can't be... That's the wisdom of an adeptus. She takes good care of those around her. Though she lives in seclusion, she also manages to bring a hermit who's more social than most living in society. What an interesting character. Paimon, let's head to Wangshuin. Perhaps we'll find the conqueror. De Xiao. Gyere, Xiao! Megyek el, Egyrészt ott van egy challenge-em, másrészt miért kell, de menjek? Miért kell meglátogassam a Cloud Retainert? Bazd meg! Úgy érzem, hogy most fog befejeződni igazából a questem. Mert hogy a Cloud Retainer-ös questnél most hoztam el a kaját. És ezt lehet jó lenne lezárni. Viszont ennek a questek nem érdekel a vége. Ezért valószínűleg tartom azt, hogy ez fog történni, hogy úgy skippelem az egészet, mint egy beteg elme. Mi a faszért kell felmászok az egész tetejére? Lenes! Na jó, itt vagyok fent. Lejjebb kell mennem. Szerintem amúgy ide kellett jönnöm. Ide. Lóver 30 méter. Várj már, nem lehetett bemenni itt a hegyoldalba valahol? Én úgy emlékszem, hogy be lehetett menni a hegyoldalba. Chat, segítséget kaphatnék? Amúgy én nem is tudtam, hogy itt van egy ilyen dolog. Lower 53 méter. Lower over. Lower 20 méter. Higher 20, pazd meg. Animal test 6308. Annyira nincs elrejtve. Why would anyone want... Forget it. Never mind. It's not my concern. Azt mondja, hogy 30 méterrel feljebb. 20. 20-al lejjebb. Ide? Oké. Most akkor... Most elküld tovább, hogy folytassam a questjét. Itt van fent az a blueprint. Na, dobja csak fel. Repítsél már. Gyere! Bazd meg! Bazd meg! Xiao, ne faszkodj! Úgy! Na, ez az. Azt a... Itt lesz a blueprint. Itt a blueprint. Ennyi. Jó, gondoltam, hogy amúgy ennyire egyszerű. Palidi, ne szívas! Ne bulingolj! Tudom, hogy vezet oda még út is. Nem kell bulingolni külön, na.
Oda találtam. Streamelés közben az embernek nincsen intelligencia szintje, ezt tartsd észben. Elkezded streamelni, utána nincs semmi. Nincs agy, nincs lélek, nincs test, semmi. Minden csak illúzió. Az egyetlen létező dolog a monitor és a kamera. A vágyak, hogy csináld. Ez egy ritka tartalmas live amúgy. Ó, bazd meg! És én most bementem a doménbe. Mit csináltam magamnak? El kell érnem a location-t, jó, nagyon rövid időn belül. Rohadt jó. Absorption test. Tao, intézd el. Ja, majd Rozária, igazad van, úgy jó. Forgasd. Oké, a következő fordulás már jó lesz. És amúgy itt van valahol láda, ami felvehető, vagy ilyesmi, hogyha már pluszba lehet úgyis eljönni egy irányba. Jó, biztos van valahol. Valahol tuti van. Bár annyira sok időd nincs, hogy szétnéz, hogyha időre megy a játék. Oké. Ládácska valahol. Legutóbb ilyenben volt múltkor láda is. Ennyi! Oda kell eljutnunk. Ez amúgy egy hülyeség, oké. Az lesz a megoldás. Oké. Xiao. Figyelj, Xiao, ez neked menni fog. Easy. Oké. Xiaonak ez easy volt. Lehet Xiao nélkül kicsit nehezebben ment volna. Jó, kaptunk még időt. Az a jó, hogy mindig kapok még időt. Jó, még 15 másodperc. Már az összes ilyen kis szigeten voltunk, Geci. Az összesen. Jó, ez mindegyik őtöknek fáj, ez a lényeg. Jó. Rotating, és akkor mehetünk is. Tökéletes, plusz idő. Na, 3,5 perc alatt csak fel tudok szaladni ide. Jó, remek. Cloud Retainer, itt vagyok. Valaki majd ezt mesélj el nekem, kérlek? Sír, kész van. Se láda, se semmi, értem. Kilépem a doménből. És meg is van akkor a Cloud Retainernek is a questje. Ami egy újabb quest, amit teljesítettünk, és ez csak egy jó dolog. Szóval akkor most rohadtul áthúzok ide, a Wangshun Inn-be, és akkor beszéljünk Xiao-val, meg Xiao-ról egy kicsit. Bejzó, vagy Bajzó, vagy hogy Bajzó, azt hiszem. Bajzó. Splendid. Bajzó! Let me pack up and then we can be on our way. Hey, you guys! What are you doing? Dr. Baiju wanted herbs. So I came to collect herbs. Traveler. Paimon. Oh, and Lady Kaching.
It's a Na, de sokan vagyunk itt. always runs out of digest. We came all Őket is this way meghívjuk, to ők is collect- kaptak ajándékot. I certainly didn't expect to see. I have some business to attend to. Ice. It's nearly time to celebrate Lantern Rite. Chi-chi! Chi-chi! Hardworking is all. I appreciate the sentiment, Dr. Baijiu. I'm just doing my job. And the traveler are very busy. And we are all busy too. Keep it up. Yes, keep it up, everyone. Thank you, T. We shouldn't tarry here any longer. Take care, Take care, you two. Trevor, 3. let's go find Virgoldet. Where Goldet? Goldet. Na jó, talk to Where Goldet. Ki az faszom az a Where Goldet? De jó, hogy nem trackkel semmit. Ez az auto-tracking system, ez kicsit kibassza az agyam. Köszönöm. Vele beszéltem volna, szóval tök jó. Lady Kuching. What a surprise. No, thank you. I'm just wondering if you might know where the conqueror of demons is. Oh, we never inquire about Xiao's whereabouts. But if he's here, he would be up on the rooftop terrace. Please feel free to go up and have a look. Aha, oké, akkor Xiaót fent a teraszon kell. Na, gyere Xiao, sétáljunk fel a teraszra. Beszéljünk kicsit magunkkal. Na, megtalálja Xiaót? Bár Xiao nappal kicsit furán néz neki. Ha most éjszakára eltudtam volna, akkor éjszaka lenne itt is. To be here. Became to the... At the wrong time. Maybe he's out battling. Let's leave the gifts with the owner and ask. How can I help? Megjelent Xiao. Ez kurva jó volt. Segíts, kis gard, segíts! Yes. Hello. Yes. I am Kuching. The Yuhong. Yes. I saw you when we battled Osile. You are fierce with your blade. Anyway, we're here to give you some Yeah, Lantern boss. Rite presents. See? There's lots of tasty food. Hallod, bassz meg, ez az ajándék, geci. Don't waste your delicacies on me. Eradicating demons is my duty. You don't have... Karma is harmful to the human body. Even if you have a stronger constitution than most. You should keep your distance from me when... Okay. Right. Aw, come on. Lantern Rite is almost here. Don't you want to take a break, or why don't you? Like I said before, I have no liking for crowds. I must remain vigilant of evil attacks, especially during the holidays. I will continue my... But you should also exercise caution. Érdekes, Xiao. Szerintem ezt a kifogásnak használod arra, hogy ott lehessél. Számomra ez egy kifogás, te csak ellenőrizni fogod a területet, hogyha jól tudom. And he's gone. Well, Xiao hasn't changed a bit. Wonder if he'll come and watch the... Maybe. We've completed our visits with all the Adepti. Let's take a break. Take a break downstairs before we head back into... Oké. Szó, kb. Mindennel végeztünk. What should we do? Na és akkor most jön be a probléma, hogy kellene egy még Firewall. Oh, Lady Kuching! Lady Kuching! I'm so glad to see you here. Feng Yi? What's wrong? What are you doing here? Lady Kuching, let me explain. I had rearranged the fireworks layout and expanded the range to Qingsa village just Na mit like my basztál el, people tesó? finished setting up the Mondjad, fireworks and we tudjuk, hogy left someone in elkurtál charge to valamit. launch them for the but Rendben. Na és mi the volt ez? person we left in charge came back shortly after and reported that all the fireworks in Qingsa village had been stolen. I immediately reported the situation to the Millelith and had an... However, everyone's short-handed during Lantern Rite. Hogy micsoda? Millelith are already stretched Ki thin a and don't even faszomnak have kell enough annyi people to fill robbangató their regular szút? patrols. We don't have many Mennyi materials volt left. Utao volt? So if the Fogadni second merek, batch hogy of Utao fireworks volt. gets stolen as Fogadni well, merek rá. we're done. Which is when I bumped into you. According to the Ministry of Civil Affairs, the number of guards on patrol has to be doubled and rotated continuously during... They must perform these extra measures in addition to their spud. Those special units are intended only for backup. There are not Amúgy many of érdekes, hogy a them, and they liui cannot karakterek nagy perform részének a prolonged hátán van guard amúgy, ha észrevettétek a duty. If we wish to visionje. make use of them, we'll need to resolve the problem quickly. Maybe we call this... This would be a piece of cake for someone like... No, that would only make us look incompetent.
I'll handle We this. can't let catching start with herself. Thanks, you two. Actually, I have an idea. Go back to Liyue Harbor and get the fireworks ready. Then meet me in Chink's Traveler. Come with me. Nagy megoldás következik, skacok. Meg kell oldanunk a problémát. Szép storytelling van benne azért. Rendesen rádolgoztak a drága barátok, hogy legyen munka az egészben, barát. Akkor ismételten betrekkeljük a questet, mert úgy érzem, hogy egy karakter, The Chi of Your, The Chi of Your, és ez most hol van? Nem már! Tatara, the Art, The Chi of Your. Hogy akkor ez nem egy 5 perces quest lesz a muskacok. Ez egész Cheesing Village-nek a questje. Oh my fucking goodness. Oh my fucking goodness. Hogy meghalok itt helyben, eltemetnek. Oh my fucking goodness. Na skacok, akkor úgy érzem, hogy mára itt véget ért a sztorizás. Innen fogjuk folytatni a következő event alkalommal, mert hogyha itt meg kell csináljam az egész Cheesing Village questet, akkor ez hosszú lesz, mert a Zane logikám szerint 60 Primoért meg kell dolgozni. És ha itt 60 Primoért ő elvárja, hogy én megdolgozzak, akkor lesz bőven quest, és az nagyjából 1 órát fog még legalább igénybe venni, amit én szeretnék nektek ugyanolyan energikusan bemutatni, mint ahogy ezt a pár órát. Ezt a 3,5 órát bemutattam nektek, szóval ahhoz egy következő live-ra lesz szükség, és akkor a következőben folytatni fogom azt, amit most itt elkezdtünk. Viszont így live végére szeretnék nektek adni egy ismételt jó kis wisht azoknak, akik végig itt voltak, és remélem örültök neki. Egy újabb wisht megkísérelünk zsonglira a rengeteg összegyűjtött Primo-ból, és remélem kapok belőle valamit. Pöröghetek azok a wishamóták, aki még itt van a cseten és szeret elmótát pörgetni, gondolok itt Palidira, Amadeára, mindenkire, aki szub. Lehet pörögetni a wishamótákat nagyon-nagyon nyugodtan, vagy ki lehet váltani 3000 csatornapontért a wishamótát. És nézzük akkor át ezt a wisht. I wish. Semmi. Tökéletes. Ez egy magic guide, bazd meg. Berakom a többi közé. Berakom a szekrénybe. The magic guide. Na és akkor itt a Lanterns Rite-nál szeretném lezárni az egészet. Természetesen nem lehet oda teleportálni, amit nem értek, hogy miért, mert szerintem tök értelmetlen, hogy nem lehet oda teleportálni. De nem baj, akkor itt szeretném lezárni a ma esti live-ot, egy ilyen Xiao spoton, tudjátok, ahol Xiao beállna. Az meg anyád. Xiao honnan nézné végig a Lanterns Rite-ot? Innen! Xiao innen nézné végig, így. És csavarjunk már ki egy kis éjszakát ebből az egészből, így jó hajnali 1 órát. Gyere! Vam! Úgy jó sötét van. Ez az. És akkor ebben a hangulatban szeretném, skacok, lezárni a live-ot. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki itt volt. És nagyon szépen köszönöm, hogy támogattatok az emótjaitokkal, a kedves gondolataitokkal és minden mással. Aki itt volt és szeretne a jövőben is csatlakozni hozzánk, dobjon egy követést és lépjen fel a Discordunkra, mert hát igazából onnan tudsz értesülni mindenről. Aki pedig itt van minden nap, azzal tudatom, hogy hétfőn szokás szerint 8 órától live lesz, folytatni fogjuk a Genshint és az új event partot is bemutatom nektek, skacok. És hogyha lemaradtál a live-ról és most nézed vissza, akkor köszönöm szépen, hogy megnézted, és remélem jól szórakoztál. Nektek pedig köszönöm szépen, hogy itt voltatok a streamen. És sziasztok, óriási pacsi nektek, megmutatom a kamerát, jó kamera, sziasztok. És ending. Hol az ending? Itt az ending. Ending. És mivel sokat kell endingelnie, ezért én még itt beszélek neki. Szia Palidi, amúgy köszi, hogy elköszönsz. Üdvözlök mindenki más is, aki még itt van, és köszönöm szépen, hogy itt vagytok.
Mindenkinek nagyon-nagyon szépen köszönöm, a moderátoroknak, a VIP felhasználóknak, és mindenki másnak is, hogy itt volt, és nézett, és minden egyebet. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, szép estét nektek, jó pihenést, kellemes hétvégét, használjátok ki és érezzétek jól magatokat. Sziasztok!